Szép jó estét mindenkinek, illetve már délután, vagy nem is tudom pontosan, hogy mit. Sziasztok! Na, majd kicsit más irányba megyünk. Nem az a brutál horror, nem az az ijesztgetős, nem az a mindenkit beszaratós. Úgyhogy a Vampyrral fogunk játszani. Nem tudom, hányan ismeritek ezt a játékot. Nem mai. Ez sem. De még nem játszottam. Úgyhogy nem tudom, hogy mire számítsak. Na mindegy. Szóval, a zenét kilőjük szépen. Pont jókor. Oké. És akkor nézzük meg a mai játékunkat. Órák kérdése. Eddig jó kezdődik. Oké. Jó, tehát hogyha Y megjelenik, akkor automatikusan ment a játék. Ez nem fasza. Remélem a játék hangja nem túl halk, illetve én nem vagyok túl hangos. Ha ez így van, akkor szóljatok. Nézzük a beállításokat. Grafika. Oké. Részletes. Minden maxon. Szuper. Általános. Oké. Kontraszt. Hát ezt tudom. Éles. Talán. Ha más nem, akkor állítunk rajta. Oké. Hangok. Plafonon. Játékmenet. Oké, küldetés észlelő. Megérzékenység. Majd meglátjuk. Rezgés kint van, mert mi a francnak rezegén, nincs minek. Jó. Úgy tűnik minden oké. Csábista nem érdekel, nyelv és felirat az nyilvánvaló, ugye? Ezért megnézzük. Jó, hát ezt meg kicsit magyarosítottam, úgyhogy elvileg. Jó, ezen maradunk. Felirat mérete közepes, és beszélő neve. Ja, hogy aki éppen beszél. Akarjuk vajon látni? Ki beszél? Nézzük. Állítsuk be. Legyen beszélő neve is. Jó. Akkor induljunk meg. És akkor új játék. Történetszál. Normál. Ugye a történetszál, ez könnyű fokozat, elég fontos részét veszi ki az élménynek. Akkor az nem érdekel minket. Eredeti Vampyr élménnyel. Karakterfejlődés gyorsabb, ha a polgárokat ölsz. A harc nehézsége attól függ, hány polgárt öltél meg. Wow! Van ugye a nehéz mód. Még több kihívás. Erőd vámpírként azoktól, a polgároktól függ, akiket magadhoz ölelsz. Az ellenségeket nehezebb megölni és nagyobb sebzést okoznak. Harcban megölt ellenségek után kevesebb tapasztalati pont jár. Hát inkább akkor maradjunk a középútnál. Ha ti is beleegyeztek.
Jó, induljunk. 12 dreams for the Red Queen under crown of stone. 8 voracious beasts born from 8 restless nights. 4 nails piercing the flesh of the sinner. 1 prayer for the summoned, called by this song. 'Tis perhaps the countdown to oblivion for the once proud city of London. 'Tis perchance her inhabitants' last dance alone to face death and pestilence. Confronted by the eerie and unknown, mortals became desperate for answers. A flock's flight makes for an omen, the falling of a star a dire presage. Turning to priests for interpretation when there was no reason to be found. When religion failed, men turned to science. I saw them build such vain cities, crafting machines made for endless war. New questions flourished as old answers withered. What is darkness but lurking sun? What is wall but enslaved stone? What is glass but tortured sand? What is song but a call to arms? What is hate but jilted love? What is life but death pending? Ez érdekes monológ volt. Death. Since the apple was plucked from the sacred tree, mortality was believed to be God's punishment, a righteous snare to keep mankind from ascending to the stars. They were all so wrong. Death is not a wicked thing, nor some holy retribution. A true punishment would be to never know its sweet kiss. Awaken from the harshness and be born once more. Jó, tehát ő a mi karakterünk. Gondolom én. Tudunk már mozogni? Igen. Tudunk mozogni. Jó, hát az egérérzékenység. Hát azt mondom, egy picit vegyünk még vissza. Hogy hol volt? Játékmenet. Nézzük meg 3-ason. Hát... Itt se biztos, hogy az igazi, de majd meglátjuk. Menjünk egyelőre. Amúgy nagyon jól néz ki a játék már most. Mondom, nem mai játék. Oda kell mennünk hozzá. Gondolom, ki kell szipolyozni picit. Életre kelljünk. So thirsty. Jó, és melyikkel fogok szipolyozni? Aha, jó. F. Szegény csaj. De miért öleli meg egyből? Tehát nem is értem. Hogy ez a ismerősünk lenne? Lehet. Nagyon magyarázol valamit.
Hát igen, egy kis vércsodákra képes. Ja, hogy ez a testvére, ráadásul. Mary! Oh, no! Mary! Hold on! Hát ez szép. Please, hold on! Oh, God. Oh, no. Mary. Mary. No. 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 Hát azt már cseszheti. This horror. It's a nightmare. No! Please, a moment, let me explain! Megmagyarázom, érted? És mikor kapjuk vissza az irányítást vajon? Most. These patrols are after me. Nyomodba No, vannak, oké. don't shoot! Mit tudok csinálni? This is a Ó, nightmare. faszt. Semmit. Oké, I need to menjünk. get out of here. Ki kell jutni mindent. Nagyon jó. És hogy jutok ki innen? This can't be happening. Marha szép egyébként az a részletesség. Please, stop! I mean, you És know mi a harm. fasz? Ja, hogy ő meglőtt minket. Oké. Oké. Valamerre el tudok rejtőzni, vagy? Nem Oh, tudom. Mary, Majd mindjárt kiderül. what have I done? What's all Mit this szedtem? about? Hopp, ki tudjuk venni, de mivel tudjuk kivenni? Ugyanúgy F-fel. Jó. Nyomjuk gombot végre, és egy közelhatsz támadást. Now, Tehát ez a közelhatsz támadás. Oké. Most már meg tudom védeni magam. Nagyon jó. Hogy ezt így elrakja, és meg kell rakom el? Magától fog elrakni. És ezt így, hogy? Jó, hogy át kell küzdenem magam rajta rajta. Aha. Azt hittem át lehet ugrani, vagy valami. Gyere, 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 várj a kontroll. stay back! Sorry, but you Okay. left me no choice. Jó, és ez ennek így csatú. Jó, oké. Kontrollal célzok, vagy valami hasonló. Igen. Bármit fölvenni, akármit. Na majd út közben ki fog derülni. Who are you? Stupid Maga. beast! Shall I fire? Jó, hogy ez a kitérés. Aha, dodge. Oké, Sorry. megvan. Jó, mindegy. Még hadonászik egy kicsit. Kicsit össze van zavarodva. Na. Ezt is lepasszuk innen. No, please, stop! Célpontváltás. Who are you? Fuck, it's fast! Jó, és az... Mire akar kitérni így most ez a kiveszett játék? What do you want? Célpontváltás. Ez oké, hogy jobbra-balra mutogat. Kirabolni nem lehet őket? Nem. Jó, hát mindegy. Majd rájövünk. Oké. I mean you no harm. I need help. Die, you fucking leech! És pont ilyenkor hogy ki a Listen to me. pisztoly. I Vagy can't dobni make kell. any sense of this. Shut up, beast! Who are you? What is this all about? What in God's sake? I'll do the rest of the job. Just leave me. Jó, hát már biztos, hogy vámpirok vagyunk. Semmi kétség. The sun. Súlyos sebzés, Feels like it's burning me to the bone. súlyos sebzést okoznak, ami lecsökkenti a maximum életerődet. Hát milyen meglepő. Ugye? Bármi. Csak itt villog valami. Ez miért jó nekünk? R betűvel vett föl, légy szíves, nem veszik el.
Ami a franc volt itt? Kivillogott. Igen. Itt miért láttam ezt a jelet? Oda kellene valamit? Nem. Semmi. Oké, ez sem. Rá kell jönni, bassza meg. Na mindegy. Gondolom ott lesz valaki akkor ezek szerint. De hogy ott az ár, aha. I need to find somewhere to hide. Let me go! Persze nem itt F-et tudom nyitni. I cannot enter. Zárva van, akkor nem tudom kinyitni. Jó, ennek is satú. I need to find shelter. Rejtek helyet. Ezzel nem tudom kinyitni. Hát már fel. Nem veszi fel. Jó, akkor ne vedd fel. És milyen okos, és nem vette fel. Látjátok? Ezekbe valami esetleg. Akármi. Ezt így szépen csapni? Nem. Miért nem tudok felmászni? Igen. Aha. Értem, tehát ez a sprint. Oké. Ennek a szabólyba az It's locked, all right. nem lehet erről az oldalról kinyitni. Jó, hát akkor tovább szopunk. Is anybody there? Nem nagyon úgy tűnik, hogy lenne egy bárki is. Amúgy. Vampyr, akkor nem kellene ilyen marha erősnek lennie? Place seems abandoned. I should be safe enough here. Aha, hát lehetséges. Előfordulhat. Egy percet történt dologra, megint visszaemlékezünk. Szarul érezzük magunkat. Mary! Mary! Mary, I'm sorry. Whoever did this to us, I will find them. Ja, hogy hazataláltunk, értem. Elhagyatott hely. De hát azok nem mi vagyunk. Igen, mindegy. Lapács. Semmi. Ez a hirtelen fordulás nem igazán tetszik a karakternek amúgy. Mi van? Egy üveg alkoholt találtunk. Melyik lesz az inventorink? Aha, ez az inventory. Igen. Jó, hogy ez a térkép is, igen. Nyomozás. Oké, főküldetés, kereskedő, rejtélyek. Itt a levelezések lesznek, igen. Aha, itt a fegyver. Egykezes, lőfegyverek, stb. Ezen belül pedig ugye le tudjuk változtatni azt, hogy lőszerszérium, orvosság, és itt a kacatban van az alkohol. Átlagos eladási érték. Ez a tárgy alkatrészekre bontható. Na, baszki. És hogy? Na mindegy, ezt majd biztos elmagyarázza a játék. Ki az a hulla ott? Úgy. Hát nem igazán szép, mondjuk úgy. Lehet, hogy nem most halt meg. Kötve hiszem, hogy élve is ilyen csúnya lett volna. Bár előfordul. Wait, this one's dressed up fancy. Let's run through his pockets. Picking the dead's pockets? Are you serious? I've still a rent to pay. He's got no more responsibilities. What's this? Go watch. Beautiful it is. We fancy it and share the takings. I suppose we are undertakers. Now, give him an Eve. Nagyon jó, akkor eredetileg ez az aranyóra mindig volt. Vagy ezek csak emlékek, amik így feljönnek. Nem tudom még. Jó, milyen jó, hogy be van deszkázva minden ablak, nem?
szar lenne egyből szarrás jönni az elején. Érdekes. Érdekes. Elhagyatott hely, de mindenhol ég a gyertya. Hát na. Van ez így. Na de milyen modern felszerelések, nézzétek meg. Azért, na. Már benn volt a lakásban a víz. És nem látjuk magunkat, vagy igen? Hát akkor itt a vámpírnak is van tükörképe. Who goes there? Who's there? Are you referring to me? No! No! Annyi mindent akarok I elérni, still hogy have vámpírt so is much el to lehet accomplish. cselni. I still have so much left that needs doing. Hát ja, elhiszem. Ő mondja. Jó. Találtunk 5 shillinget. Mondom shilling. Jó, oké. Itt is van egy hulla. Ez lehet, hogy fejbe lőtte magát. Valószínű. Johnny, this one's lost. We need to leave. And now! No! There's time. I can save him. That's the enemy coming! The orders are to evacuate the hospital! Done. He'll live. And now what? We fight. Killing is a hell of a lot easier than healing. Hát ez tény. Gyilkolás sokkal No. egyszerűbb, mint a It never gyógyítás. got easy. Vagy könnyebb, mint a gyógyítás. Aha. Jó. Itt arra már voltunk. Oké. Nézzük meg erre. Találunk. Becky egész éjszaka köhögött. Ez a Becky. Mechanikus ásóval dolgozó emberek. Magyar markolóval, érted? De meg sírokatásnak. Visszatért a nátha. Hát tehát akkor Becky is vámpírrá változott valamiért. Becky az a felesége volt. Jó. Mibe halt bele Becky? Mert ha vámpírra változott, akkor éjjel halt volna, vagy?
Na mindegy, ebből nagyon nem derül ki. Szia Raklap, szia Hami, sziasztok. Szép jó napot. Amerika, ja, így van. Mi? Csak nem le fogunk feküdni aludni. De mindenki minket keres. Ezek This makes szerint no igen. sense. None of it. Nizu? No sense at all. Belefogtunk egy ilyen kis játékba. Ugye a Vampyrsba. It's a nightmare. De meglátjuk, That's hogy it. hova jutunk. Ezt a játékot még nem igazán néztem végig. Egyszer-kétszer volt, hogy belenéztem, amikor már streamelte, de nem néztem meg. Hogy most kénytelen vagyok játszani. So be it. Ja, de finom ez a fagyi. Milyen fagyi? Adjál nekem is. Rational thinking only. Racionális gondolkodás. Hát az basszhatod öreg. Lőjünk? Ne lőjünk. Szerintem lőjünk. Ennyi, lőttünk. Citromos epres vagy, baszki. Citrom mondjuk az egyik kedvencem. Ja, és még csak most indul a játék, az a probléma. Oké, de már megöltük a saját húgunkat. Már egy pár emberrel végeztünk. Hát jó, legyen így. Ilyen melegben mondjuk jó is apad lenni. Hát lehet, hogy túléltük a lövést, nem? Előfordulhat. Igen, ott aluk. This is absolute madness. I've lost touch with the real. Madness it is, as mad as the moon. Contains blood in sunlight, into a glowing reflection. Remélem elég hangos a játék amúgy. Fejlődés. A rejteken található ágyak lehetővé teszik, hogy fejlődj és pihenj. Na baszki, hát alvás közben fejlődünk, vágod. Töltsd a tapasztalati pontot a szintlépéshez, és fejleszd a képességeidet. Na, oké. Micsoda? Autofágia. Ezt a választható és elérhető képességgel. Autofágia. Jó. Oké. Melyik az autofágia, basz meg? Látsz itt valahol olyat? Ott látok agressziót. Véralvatás, vérpas, karom, vérláncsa, ányköd, testi erőlet, fizikai, nagyszomjúság. Oké. Jó, erős harapás, van itt vérforrás, törvény, tombolás. Ányfátyol, rugó. Ez autofágia. Wow! Gyógyítás. Jó. Igen. A saját véredet arra használod, hogy visszatöltsd az életed, és nagyobb sebzést okoz. Hát ez szép. Megisszuk a saját vérünket. Jó, legyen. Oké. Ugye az egyes szint, gondolom. De most mennyink van? Ez a 600? 200 ez. Igen. Ja, hogy itt tudom tölteni. Aha. Jó, akkor ez fel van oldva. Összesen lássuk ezt. Ezt már nem engedi. Aha. Jó. Maradt még egyáltalán bármink. Most nem tudom, hogy mi jelöli ez a fönt a jobb felső sarok, vagy ez visszatöltés 20. Aha. És nem engedi. Jó. Akkor csak ezt az egyet tudtuk tölteni most. Nem baj. Nem baj. Oké. Fejlődésen tapasztalom. Választ ki egyet és aktivált, de már megtörtént. Még nem aktiváltam, vagy...
Nem engedi. Aktív képességek, passzív képességek, ez nem érdekes. Taktikai. Melyikkel megyek vissza amúgy? Csak kérdezem. Érdekes. De ezt már aktiváltam, nem csezd meg. Tudom, a 2-es szint előtt úgyse lehet semmit csinálni. Nem. De hol van a pontom? Jó, ennek a költsége 10. Ezt se tudom használni. Még mit tudunk használni? Ezeket a felkiáltó jeleseket? Igen, azokat. Jó, oké. Tehát ezt már nem fogja engedni nyilván. És még mink van. Tudunk fejleszteni. Még ezeket talán. Várjál, testvér. Oké, ezt is tudjuk, az egészség. Nem. Nem, nincs elég pontunk hozzá. Jó, mindegy. Testet nézzük meg. Ugye ezt próbáltuk előbb, nem ugye? De. Na mindegy. Szia Szusz, szia, szép jó napot. Mizus, hogy vagyok? Hát, figyelj, fáradtam, aludtam. De legalább most egy faszaki sztorit kezdtünk el játszani. Nem az a idegtépős, mindenki agyára menő, jumpscare-es akármit. Remélhetőleg ez jobban fog azért tetszeni mindenkinek. Nem egyből kapnak agyvérzést. De majd meglátjuk. Jó, ez sem engedi. De akkor mit enged még, baszki? Mindegyikkel lakat van. Igen, azt nem engedte tovább. Talán még a harapást. Harapás sem engedi. Passzív. Nem, egyszerűen nem engedi. Nincs elég pontunk hozzá. És ez? Nem, ez is 300. Jó, akkor csak ennyi volt. Ennyi. Hát meg kell szokni ezt a mechanikát, nyomba kell tartani ugye, és úgy aktiválja a dolgokat. Na, hát nézzünk akkor körbe még egyszer. Voice in my head. If I'm not mad, then it must belong to the one who made me what I am. I must find him to understand what I have become. Erre nem tudok kimenni, ez biztos. Tehát szerintem vissza kell menni arra, merre bejöttünk. Jó lenne szednéd a lábad, de nem tudok futni most még. Juss el az északi parthoz. Tehát ide kellene, vagy itt vagyunk mi, ugye? Itt vagyunk mi. Jó. Közelítés, távolítás. Okay. Ennyi az össz. Ide kellene menni? Ide kellene menni, igen. Juss el az északi parthoz, így van. Jelölni? Nem tudom. A helyet. Lássuk térkép a játékosa. Jelölő elhelyezése, pedig ez az. Hát baszkét elhelyeztem. Ide. Nem tetszett a játéknak. Nem nagyon tetszett a játéknak. Úgyhogy bocs. Mindjárt meglátjuk, hogy hova rok vissza. Hát jó, hát akkor nem fogunk jelölgetni. A játék nem szeretne, akkor mi nem fogjuk megtenni. Ennyi. Ezen nem újjon. Imádom, amikor ilyeneket csinálnak komolyan. Na de se baj. Automatikus mentés volt, igen, tudjuk. Örökös szomjúság, itt van, ezt menj, folytatás. Akkor elvileg pont ennél a küldetésnél kell, hogy legyen. Jó, oké, jó. Akkor szarunk rá, hogy ezt azért megnézzük, merre induljunk. Jó, tehát ide ki, Y irányába. Ennyi. Nem fogunk jelölgetni. Szerintem jönni akarnak be. Amúgy. Ez csak egy ötlet. Van még itt bármi felvehető? Akármi. Semmi.
Ezek törik befele az ajtót, csak szólok. Ezek nagyon törik befele az ajtót. Erre These ki people tudunk menni? want me dead. I need to leave now. Oké. Jó, hát valószínűleg arra felfelé. Here's the leech. Here! Itt a vérszívó, lőjetek. Jó, igen, és akkor az F-re mit tudok csinálni? Aha, tudunk teleportálni. Nagyon jó. Nagyon fasza. Semmi baj nincs. Spinning. Forog vele a világ. Hát most én mit mondjak erre? Erre tudunk menni? Nem, ez zárva a futás. De idegesítő, hogy máshova tették a futásgombot amúgy. Szokott lenni más játékoknál. Itt valami felvehető? Igen, van valami. Ez mi? Használt karó. Na, jó. Hát nem, mi még mindig akkor is a T betűnél maradunk. Elő kell vennünk mindenképpen. Jó, jó, oké, mindegy. Mindegy. Lényeg az, hogy felvettük. Mondom erre tovább. I'm still in Southwark. I must reach the West End. Go back home. De, mit csinálsz? Hülye vagy? Igen, használt karót és kábító sebzést okoz. Használd a karót, jó? Legköbb ellenséget meg lehet harapni. Aha, értem. Jó, jó, és hol van az, ott az ellenség? Jó, és akkor itt már tudjuk iszidni a vérét, vagy? Hogy gondolta? Jó, figyelj, megharapd, megrémült ellenfelet. Jó. Feltölti az életerődet. Aha, jó. Oké. Most már levághatjuk a picsába. A strength I never knew I had. Jó, de mi ez a kettes? Jaha, tudunk ilyet is csinálni. Aha. Jó, hát szerintem ezt legközelebb már biztos, hogy kontrollerrel fogom játszani, mert jó, és a G betűvel kell a karó, ugye? Jó, most nem kábítjuk-e? Kábítjuk-e? Bazd meg, hát dodge-oljál már, bazd meg, hátra, mondom hátra, na jó, gyere ide, te kell lesz nekem. Ez ugye fegyverrel van. A gyerekek szarrá fognak verni. Öngyógyítás. De miért kell mindent leghátulra tenni amúgy? Mindegy, hát oké. Mi ez az öngyógyítás? Lássuk csak. Jó. Itt a gyógyítás, gondolom. Nem, itt a lőszer van. Semmi. Ez mi? Éres napló meg kulcs. Az öngyógyításhoz miért ezt írta? Lássuk csak. Eszközök. Jó, hát tudja fele. Oké, mindegy. Értem. Kinyírtak, így is úgy is együttéssel, hogy ez van. Nem, a következő már talán jobb lesz. És honnan indulunk? Kéne találd. Olyan messzire rakott minden kibaszott gondokba, az hihetetlen. Jó. Nem. És a kettesre rátámadunk. Hát ennek nem szívtunk vérét, az biztos. És értem, hogy ez mikor használ. Aha, most nem lehet használni, nincs feltöltve, mi? És akkor az... Aha, most még nem ment le az életerőnk, vagy... Mert akkor ez nem így betű volt be, az meg, hanem egyes. Na mindegy. Ezek szerint. Itt mindenképpen az lesz. De nem tudom mit kezdeni. Oké. Levelezés. Ez. Gyógyítás. Jó. Oké. Szerintem ez lesz.
Egyes lesz az. Jó. Jó. Most már ezt is tudjuk. Az a baj, hogy kontroller nélkül elég szar egyébként ilyet játszani. Nem pussad a baznak. Lehet már szépen picsába, ez az. Pussal innen. Dodge-oljan. Vissza. De bazd meg, őt is került már ki. Mert hát az egy nem pussal helyett. My being is a fire. I feel like a child learning the limits Aha, of és my ez az a body. gyógyítás. Jó. Akkor legalább most már ezt tudom. Szuper. Tudok még gyógyítani? Azzak, hát jön ez a fasz is. Gyere így. Jó. Hagyjál vért. Hagyjál vért, bazd meg. Ha nem kaptok vér, bazd meg. Jó, nem gyógyítás meg volt. Szuper. My Jó, reflexes oké. Akkor ez not human anymore. átlagos markolat. Nagyon jó. Ólomlemez. Még egy ólomlemez. Valami más nem lehet elvenni. Ilyen szarokat. Aha. Chillingek. Nagyon jó. Itt valami. Felvehető. Bármi. Nincs. Most már nem tudok gyógyítani? Nem tudok. Jó, hát akkor fullos vagyok. Ezek szerint. Vagy már nincs elég vér. Az is előfordulhat. Oda fel kell teleportálni, igen, és ez miért jó nekem? Azon kívül, hogy ezeket szét tudom csapkodni. Az ott mi? Semmi. Nagyon jó. És itt most bele kellene ugranom a vízbe, vagy? Nem valószínű, ugye? Jó, hát ezt nagyon szokni kell. De meg lehet. Az, hogy össze-vissza rakta a gombokat. Ha át lehetne rakni, de akkor megint macerás mindent átállítani hozzá. Egyszerűbb, ha az legközelebbre megizítom a kontrollert és kész. Most egyelőre még hagyom. Megpróbáljuk így, aztán lehet, hogy a végén már menni fog ez is. Ki tudja. Jó, itt nem lehet semmit szétverni. Semmi. Jó, menjünk fel. Oké. Van valami kép. Királynak kis országnak szüksége van önre. Tipikus. Csatlakozzon a britek soraihoz. Segítse a bátor fiainkat a fronton. Nagyon jó. Nagyon jó. Mindjárt megyek. Mindjárt csatlakozok. De amúgy most egyébként simán My lehet. poor sister. Baja nem sok lenne. If only I had controlled my need for blood. Vagy Mary, kontrollálni kellene a vérszomjat, someone will igen. pay for what happened to you. For what happened to us. Várja. Lehet patkányt zabálni? Lehet patkányt zabálni, gyerekek. Az jó. Despicable. Pörög egy, az meg felkínálja magát. I have this Ők szeretnek minket. thirst for De blood. értem, tehát az alsó csik az életerő. Aha, és a másik kettő, mindegy, majd kitalálom. Jó, itt is volt chilling. It's locked, all right. Ez zárva van. Erre lehetne még menni. Mindjárt kiderítjük. It's locked. Ez itt zárva van. Várja, hol is vagyunk? Aha, itt vagyunk. Erre kellene menni, ugye? Jó, és... Igen, és most ajánlja fel, hogy át lehet teleportálni. The dizziness from the jump. I can now control it. Hát nagyon ügyes, mit nem mondjak. Itt pont szar irányba jöttem. Ennyi a max gyorsaságunk. Jó, tehát a középső a stamina, legalsó az életerő, a legfelső az
What will London have to say to me? Hol állunk? Mindjárt vagyunk. Minden jól megy. I cannot enter. Nem tudok I have át. so many questions unanswered. Csodálatos. Én nem teleportál össze-vissza, tehát igazából megtehetné. Lifehouse kikötő. Jó. Oké, de nekünk ide kellett jönnünk egyáltalán. Elvileg igen. Jó. Jó. Another corpse. Have the very streets of London become a mausoleum? Találtunk egy gyönyörű hullát. The man has been drained of all blood, but I can still smell the scent of it. I follow the scent's trail. Perhaps it will lead me to my assailant. Mondom, mert oda fel is tudunk teleportálni, igazából nem kell lépcsőn jönni, hát ugye ez már luxus. Mégis vámpirok vagyunk, bassza meg. Érzékek, Na lássuk. Fresh blood. The smell is so strong. Ott van valaki, 2 is. Aha. Jó. Menjünk vissza. Where has everyone gone? Hova tűntek? Hát az meg szerinted? Oda fel tudok teleportálni. Menjünk fel. Mondom, menjünk fel, add be, légy szíves. Add be, hogy... Nem? Lássuk, hogy itt kik vannak. Hol is vannak. Itt jelez valamit. Ja, patkány, baszki. Az ott mi? Meg ezek. Meg a vörös foltok mik? Vér lenne. Valószínű, hogy az, ugye? Mindegy, most nem zabálunk patkányt. Csak először megyünk ide. Rejtekhely. Új rejtekhelyet találtál? Eloszthatod a tapasztalatpontjaim, miközben pihensz, vagy tárgyakat készíthetsz a munka padnál. Na mindegy, jó. Oké, tehát lehet craftolni. Majd csak az a kérdés, hogy mit. Mindent feltölt. Oké. Töltsünk föl mindent, elvileg föl vagyunk. Itt lehet craftolni. Igen, és itt mit tudok craftolni? Orvosságokat, hogy meggyógyíts beteg polgárokat. Az igen, szérumokat, hogy felerősítsd magad. Fegyvert fejleszthetek. Jó. Oké, hát nézzük ezt. Orvosság. Ezt elemzésre vár. De ebből nincs semmi, 0. Miért 0? Amúgy. Na mindegy. Nézzük a többi tárgyat. Itt kilépek. Jó, ezzel tudok valamit kezdeni. Hát... 2-es szint. 2-es szintet tudom fejleszteni? Vagy mi? Vele van, azon van. Ja, ugye azon van. Aha. Itt lehetne szintet lépni. Itt nem hiszem, hogy engedi. Nem engedi. Fegyver. Az sem. Jó. De akkor nagyon-nagyon nem tudok mit csinálni. Micsoda? Üvegfólia meg vas tartarát. Jó, hát legyen. Jó, hogy itt tudom szétbontani az talált cuccokat. De ez nem nincs kihatással erre, meg erre sem, hogy látom. Jó, hát egyelőre akkor hagyjuk is a francba ezt. Lássuk még mik vannak. Van valami láda. Jó. Semmi nincs. Amúgy. Hogy vannak ilyen rejtekhelyek amúgy. Miért nem tudom fejleszteni? Már ennyi szarséget összeszedtem.
Varót nem lehet. Aha. Jó, ott írja, hogy mi kell hozzá. Aha, és nincs meg. Jó, hát akkor menjünk tovább a francba. Akkor semmit nem akarok itt csinálni. Úgyse tudok. A másik. Kukában van valami. Igen. Mit találunk benne? Napló kitépett oldala. Csezzetok van. That's strange. The trail is very erratic, as if the killer was drunk or hesitant. Aha, ott a részek, vagy határozatlan lett volna a gyilkos. Oké. Tehát akkor nem csak mi öljük az embereket. Eddig oké. Nézzünk körül. Arra vezet be a nyom. Gondolom, hogy arra kell menni. At last, a little life. Teknősbár. Türkisz teknősbár. Beszarok. Igen, Whoever és he itt may hogy be, kellene őket úgy csinálni, the killer hogy ne recently lássanak. entered this bar. Maybe some of the locals saw him. Igen, ezeket jelöli, de itt kártyázott a gyilkos. Jó, oké. Hát együk meg. Nem fog sikítani szerintetek? Nézzük. Hello, sir. Jó, hogy nem you eszik meg, alright? hanem beszélget. Is there any way I Még can jobb. help you? I don't know. Kár. Maybe you could just talk to me. Maybe you prefer to speak with Tom then. He's more agreeable talking to strangers. Aha. Tehát lehet választani a válaszok közül. Beszélgetni szeretnék. Mi ez a hely? Mi történik? Meg viszlát? Mi ez a hely? What is this place? This is Tom's bar, a turquoise turtle. I'm the barmaid here, Sabrina, if you want to know. Sabrina. Mindig nyitva van éjszaka. Hol lett mindenki? You don't seem to have much business. Where is everybody? Well, most people are sleeping right now. And those that are awake tend to avoid going out. What with the murders and all. Aha. Jó. Mindig nyitva Are vagy? you always open this late at Nyitva night? vagytok? No, it's only since the epidemic started. Tom thought that people may need a safe place to stay. Aha. Értem. Szüksége van az embereknek. Egy helyre, ahol megszállhatnak. Jó, hát akkor menjünk vissza. És akkor mi történik? What's going on around here? Where is everyone? Too many dead, sir. First the epidemic, now all these terrible murders. Gyilkosságról kérdezünk, vagy járvány? Kérdezünk a The gyilkosságról. Az murders. érdekel. What can you say about them? Bodies found in the streets every morning, drained of blood. It's just horrible. Miért őket csapolták? Some say the sewer dog is back. The sewer dog. What's that? No one knows. People have always disappeared around these parts. The ancients say it's the sewer dog coming out to feed. But now he's killing in the streets. Járványról mit What tudsz have you heard mondani? about the epidemic? There's a Spanish flu. Yeah, Spanyol killed so influenza. many last summer. Thought we'd seen the last of it. Dozens dying every week. Are the authorities doing anything? Nothing. There are so many quarantine zones in London now. It's gotten really hard to travel across town. Hát sok a karantén. Nagyon jó az nekünk. Nem akarunk már beszélgetni, vagy akarunk beszélgetni még vele? Ne nézzük, mi van ebbe a I just want to szekcióba. talk. I didn't mean to scare you. I'm not afraid, sir. It's just I've other customers to take care of. Ja, I értem, only tehát see le se one szalsz, de customer. muszáj. Well, yeah, of course. I mean, I best check on them. Jó, hát akkor viszlát. I'll leave then. Thank you. Oké. Itt vele beszélgettünk. Nézzük, hogy velük tudunk-e szót érteni. Good evening, sir. I wondered if I could ask for your help. Wow, you look like you need a drink. Yes. I apologize for my outfit. It's been a long night. Been there, seen that. Don't worry, things can only get worse. Bejött valaki a bárba, ugye Has előbb anybody kártyázott entered ott a the bar gyilkos. recently? Can't say. Sorry.
I spent the night making love to that gorgeous bottle. Jó, hát ebben van This is baszva. important, Elég sir. rendesen. Are you sure no one has come in here in the last few hours? I don't know and I don't care. This is a free country. People still have the right to come and go, don't they? Ilyen rendes, nem? Jó. Érdekel minket, hogy hogyan zajlanak errefelé dolgok? Azért kérdezzük meg. What's going on around here? It's like everybody is hiding. You must be new here. Have you not heard about the murders? Everybody fears the return of the sewer dog. Csatornapatkány. Tehát magyarul a Vampyr. Mi az a csatornapatkány? Ez nem csak egy tündérmese? Na mi az a Who is csatornapatkány? this sewer Lássuk. dog? It's the local bogeyman. Convenient answer for every crime that happened for Nagyon jó. decades. You murdered someone, blame the sewer dog, eh? Ja, hogy értem, tehát bárki meghal, akkor az biztos, hogy csatornapatkány volt. Mégis ez is egy felfogás. You make it sound like it's a fairy tale. People will always believe in monsters. It's easier than accepting their own darkness. We can all be monsters. Igen, ez most is így zajlik amúgy. Jó, oké. Hát akkor viszlát. I'll leave you to your bottle then. Nézzük, hogy a csapos nem részege. Servusz. My God, sir, you look like Jonah's whale just spat you out of hell. Jó, Can I azt get you a szedtem. drink? No, thank you. I'm not thirsty. Well, grab a chair and get some rest. This is going to be another long night. Hosszú éjszaka. Keresek valakit. Mi ez a hely? Azt már ugye tudjuk. Keresek I'm looking for valakit. someone who might have passed through here recently. Wondered if you might help. It's been quiet tonight. The only other person I've seen went straight up to his room. Thought it was kind of rude, actually. You mean he's still here? Well, yeah. He paid for the entire week. Aha, tehát akkor itt van gyilkos elvileg. Milyen régen van itt? Ki ez az ember? Milyen How régen long van? has he been here? He rented the room a few days ago and didn't say when he'd leave. Aha. Ki ez az ember? Who is this man? What does he look like? Well, like a gentleman, I guess. Well dressed, quite polite. Azt mondja, hogy udvarias, de az előbb meg azt mondta, hogy paraszt volt, mert nem is köszöntem. Most akkor melyik a kettő közül? Na mindegy. I Találkoznom need kell to vele. meet this man. I have questions. Just climb the stairs and knock on the first door. I heard him open his window, so I guess he's still awake. And, Yes? no funny business, you hear me? This is a respectable establishment. Hát nem tudom, hogy akkori... Me a laugh. nem tudom, Spanyolországban vagyunk, vagy hol vagyunk. Csak spanyol hát, ha van, na mindegy. Nem hinném, hogy túlságosan... It's a good thing you cannot see me now, Mum. túlságosan olyan hely lenne, ami tisztességes, de lehet. This is no place for you. Prewen has several patrols roaming the area. They do not pursue me. But they're looking for vampires, and they're most efficient. They'll not relent until the killer has been identified. I have a common objective, but I require... I think someone is eavesdropping. Are you certain? You might as well come ez egy in, vámpír volt, whoever you tuti. are. Ez egy vámpír volt. Slowly, vampire. Who are you? I mean you no harm, saith the vampire. Present yourself. Távozz tőlem, I sántán. need a word. Anyone. Ja, hogy a Holy Holy-t vette elő, és az világít. Na, hát ez nagyon jó. Well, that's something I can do for you. And Jó. who might you be? Jó, és akkor most lehet kérdezni. Nem tudom, nem mondom meg. Elsőnek ön. Elsőnek legyen ő, nem? Tell me, who are you? First, tell me what you want.
Then I may tell you. Talán én is elmondom. That's De none jó of your fej. concern. Sir, you have entered my room in the middle of the night, pale as a corpse and shaking like a tree. So please, indulge me. Elégítsük a Something- kívánságom. Someone is molesting people. In fact, killing them. Biting them. The calling card of a vampire. Like you. Jó. Én is áldozat vagyok. Ön szökértőnek tűnik. Hát mondjuk azt, hogy áldozatok vagyunk, mert azok vagyunk, ugye? I've been hunted down in the streets and attacked. I'm a victim here too. I believe you. Then if you are not a vampire, who or what are you? Dr. Edgar Swansea of the Brotherhood of St. Paul. I'm performing an independent investigation here in an attempt to understand precisely what is going on. Szia, Slenky, szia, szép jó estét. Nyomod fasz? Na, hát mit tud, kivel beszélt, mi ez a testvériség? Hát szerintem csak simán segítsen a picsába, nem? Then help me find the culprit. I may, if you'll first tell me why you opened this door. I followed a trail. The scent of blood from a recent victim. It led me here. You thought I was your aggressor. Nem tudom, Slenky, szerintem olyan We're both 8-ig, chasing the max fél same 9-ig shadow. kb. Azt mondja, hogy nem vagyok biztos benne, vagy igen, vagy nem a válaszom. Hát, nem vagyok biztos benne. Perhaps. This is all new to me. I'm Jó not van, even Slenky. certain what I'm looking Oké, for. majd keresni foglak. You should let Ha jó me neked handle this még az az affair. idő. You've no idea what you're up against. No. I will find the monster. He is mine. How will you do any better than I? But then let me ask you this. What are your intentions if you find the killer? Ja, értem. Jó, baszki. Hát akkor max majd mit tudom én holnap reggel délelőtt, ha az jó neked. Mit csináljunk? Végzek vele? Nem tudom. Vagy válaszokat követelek. Csak nem kellene végezni vele. Jó, követeljünk válaszokat, legyünk szemétek. I will at last have the answers to my questions. Then I can only wish you good hunting. And pray we shall meet again. Aha, jó. Jó. Rendben. Kövesd a gyilkost. Kérdezd ki a helyieket. Hát de baszki, azt már megcsináltam. Milyen helyieket kérdezek még ki? Ezt a 3 nyomorultat már kikérdeztem, de azért a Dokinak a pénzét, vagy nem tudom ki, ez ellopjuk. Ugye? Ő szentségessége. Arra lefele senki nincs. Akkor csak erre tudunk visszamenni. Itt Göthöllen, bazd meg. Ha mindegy. If Swansea is not my attacker, it means somebody else came here tonight. Aha. Someone must know Más something. játék. Van bárki más itt a közelben? Ott a Doki, ugye? Csaj. Mind a 3-at már megkérdeztük igazából. Nem kaptunk valami új helyet? Esetleg ahol tudnánk menni? Hát nem, mert ott vagyunk, ahol kell lennünk. Helyieket kérdezzem ki, bazdmeg. Hát ez a 3-mal összes. Az összes többi alszik, bazdmeg. Várjuk szét ezt. Nem lehet. Na, próbáljuk meg még a csapast. Welcome back. Did you find what you were after? I can't say I have. Are you sure no one else came into your bar before I arrived? Hey, I told you, you were the only other stranger I've had. Érzésem, hogy rejteget valamit. Nyom szükséges? Hát csak ez van. I think you're hiding something from me. I hide many things from many people, sir. That's what my job's about. A baj ezt nem engedi, csak ezt.
Még egyszer mondjuk neki. Csak poénból. Nem, viszlát. Goodbye, Mr. Watts. Nézzük a részeget. A részeggel nem vagyunk kisegítve. Be Hello, van sir. basszva. May I disturb you again? And you're still ugly as sin. Igen, hát ezt már kérdeztük. I'll Persze, leave van a you to your kérdésem, bottle. viszlát. Na, teljesen jó, na. I hope I live Gyere, long enough to see sikálóka. Evening, sir. Can I help you? I have a few questions for you. Well, if you must. Ha muszáj. Igen, mi történt? Megvolt, igazságot akarom. I spoke to Dr. Swansea. He's not the man I'm looking for. Now, I want the truth. The truth? What do you mean? I suspect that someone else was here tonight, and I don't think Tom wants to tell me about it. I'm just the barmaid here, okay? If Tom says you're the only visitor we had, then you're the only visitor we had. I can feel your fear, madam. Please tell me what's going on. Máskülönben kiszívom véredet. William Bishop. He came in here earlier tonight and he... Well, I thought he was going to clock someone. Aha. Beszéljen róla. Tell me about this William Bishop. Will was a sailor who worked at the canning factory before he lost that job. A nice bloke, really. He's never been violent. Until tonight. Why keep it a secret? Why not tell me about it? Tom's nothing if not loyal. After Will lost his job, he offered him one ear. They used to be good mates. But recently, well... Will started to get very aggressive. I see. Thank you for your candor. I'll be sure to talk to Tom. Jó. Na hát ott van Tom Watson. Akkor... Na, lássuk csak polgár utalások. Címén felfedeztél egy nyomot. Ez felfed egy titkos információt egy polgárról, vagy valakiről, aki vele kapcsolatban áll. Jó. Nyomjál tabot, hogy megnyisd a polgár nőt. Tessék. Igen. Igen. Aha. Megszerzett... Tépik. Jó. Oké. Ismeretségi kör. Ugye ez a hölgyemény. Vérminőség, baszki. Ja, hogy a tépi a vérminőséget jelenti. Aha. Jó. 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 Most az a kérdés. Itt voltunk, ebbe az irányba mentünk el. Jó. Egészséges. Jaj, de jó nekünk. Jó, hát most már akkor ezt is nyomon tudjuk követni. Az egyre faszább. Jó, merre megyünk tovább? Mindig itt jelölve van. Itt. Kérdezd ki a helyieket, hát az Isten áldjon meg, hát már hányszor kérdeztem. De be tudok menni? Nem tudom. You again. What can I do for you? Nem hiszem el. Beszéljen, William. Tom, talk to me about the visit from your old friend William. Yes, Will came by tonight, but he's not my friend anymore. Tehát már nem a barátja. Ki ő? Legyen ki ő. Who is he? William? Just an old sailor who loves his gin too much. He worked for years at the canning factory before it closed. Veszélyes? Is he dangerous? Yeah. Like many drunks, he's all bark and no bite. Can barely stand up most of the time. Milyen How volt? was he tonight? Was he different? Sicker than usual, perhaps.
He whined and mumbled about how mean people were to him and how he'd like to talk to me outside, and then he left when I refused. Aha. Menjünk vissza. Miért hazudott? Why lie to me if he is not your friend? I didn't lie. I said you were my only unannounced customer, and that's the truth. Aha. Meg kell I találnom. need to find him. It's a matter of urgency. Do you know where he is? You could try his boat. It's up by the North Pier. He sleeps there when he's too drunk to get home. Please describe him to me. What do you expect? He's a tall, sick bastard with a bad rash and torn old clothes. William used to be strong. Now he's a mess. Thank you, Tom. If you see him, tell him I don't want him back here unless he cleans up his act, okay? Jó. Damn it. I Jó. think drink no longer stirs me. Oké. Kaptunk ujjamot, igen. Itt van a közelünkben amúgy. Hozzáteszem. Menjünk kifele. Jó irányba megyek? Na. Hölgyem, még nem indulok el, addig nem jelölj másképpen, igaz? Jó, akkor ez lesz az irány, ugye? Igen. Szuper. I will get to the bottom of this intrigue. What's been done to me? To this city. Oké. Itt lesz valahol. Ott van, bebaszva. Nem akarok oda áteleportálni, köszönöm. The body is still warm. This man has just been drained of blood. Ruházat átvizsgálni, jegyzet felvétele, hajó átvizsgálása, sebek átvizsgálása. Nézzük a This sebeket. corpse has been dried of its blood, just like the previous victim. Aha. Hajó. Blood and empty gin bottles. This bishop fellow is something of a Hát heavy egy drinker. picit izákos, na. Ez nem baj. Ruházat. This man was armed. He tried to defend himself. Aha. Jegyzet. What's this? Some sort of note. There are blood splats on the other side of the canal. I must reach that barge. Csatorna túloldalán, lássuk. Ott. Ott, ahol akart minket teleportálni. Ugye. Jó, és ez merre megy arra befele. Igen, és itt véget ér. Véget ér. És érdekes. És itt nincs semmi. Nem nagyon látok semmit. Amúgy. Bármi lenne. Ott egy kapu. Hopp, itt van valami felvető. Pénz. Hát persze pénz, ezt csak így ott hagyjuk a francba. It's Ilyen. locked, all right. Ez zárva van, akkor csak erre tudunk menni. Meglepetés támadás. Csendben az ellenség között. Mérre? Aha. Hát őt most megtámadhatnánk amúgy. Over there! Over them first! Jé. Let's see how it likes a bit of... Oké, ennek annyi. Tudunk bármit csinálni itt? Valamit igen. Mit találtunk? Történt. Csodálatos. Ammunition crate. Good. I may need a lot of bullets. Rengeteg I történő feel lesz like I'm szükségem. back on the front line again. Aha, ott is vannak. Aha. Nem tudunk osonni amúgy. Valahogy. Aha. Jó. Jó, és most mi van?
akkor ezzel tudom megjeleníteni. Aha, 4-es típusú van, 4-féle típus van a fizikai, tehát közelharc, távoli ugye a sniperes erők és az árny. Gondolom azok a vámpírok. Aha. Narancssárga közepes ellenállás, vörös jelzés, magas ellenállás. Tehát akkor ők egy távoli, illetve egy közelharcos, és mind a kettő. Ja nem, a közeli az közepes, azért távoli az meg magas ellenállású. Jó. Jó. Próbáljuk meg fegyvert váltani. Lássuk csak. Van nekünk valahogy pisztoly, ugye? Ezt esetleg használni. Hogyan tudjuk? Várjál, mi volt az a nyitott dolog? Ez. Tehát ezt már tudjuk fejleszteni majd. Ez hülye. Jó, de hol van a fegyver, bassz? Hogyan tudom elővenni? Jó, hát a heal az oké, de azon kívül nekem a fegyver kell. De nem tudjuk elővenni. Nem tudunk fegyvert használni, ne basszál már fel. Biztos, hogy lehet valahogy. Olyan nincs, hogy nem. Ja, igen, lőfegyver használata. Ilyen távoli fensebzés. Itt nem ír semmit róla. Miért nem tudok fegyvert váltani? Még nem mutatta meg a játék, hogyan kell, ugye? T és a G betű. Ez csak... Ez mi? Semmi. Ez éppen ez. Ennyi. Hát van még egy ilyen karmos támadásunk, ami igazából egyszer van. Ezek időközben amúgy leléptek, csak szólok. Jó, semmi baj, semmi baj. Mondjuk oda fel. Tehát ha van valami, esetleg fel tudnánk még használni, majd. Jó, hát pénz az van. Hello. De nem érdekel speak English. Igen. Látom, hogy ott van, de ez akkor mi? Miért nem mutatja? Ja, így már mutatja. Az meg. Jó. Jó. Rá kéne rohanni, mi? Valahogy rá kellene rohanni. Ne sebezzen túl sokat. Nem rohanni tudok. Gyere közelebb. Gyere még közelebb. Adjál jött. Kes vagy. Oké, ennek annyi. Jó, azt kivégeztük. Nézzük, hogy itt mi van. Azt mondja, hogy alumínium szilánk, ólomlemez. Csodálatos. Csodálatos. Ez az, amire nem tudom, hogy szükségünk volt-e, de valószínűleg nem. Na most már mehetünk le. Menjünk, kapjuk el őket. Ha el tudjuk. Feltére. Itt van az egyik, de miért nem tudunk osonni? Vagy valami. Itt a másik, itt a fegyveres. Ugye ő az erősebb. Hát akkor roncsunk rá. Szívjad. Dodge. Másik irány. Kész, ennek annyi. Az meg ennek is van fegyvere. Ez ennyi volt. Ez nem volt túl sok, gyerekek. Az hamar meghalt. Faszal tele van az életünk amúgy.
Szólok. Van valami? Van. Jó, pénz. Van pénz, meg még mi van? Van töltény. Amit nem tudom, hogy használunk, na mindegy. Vissza ez egyre jobb. Azért mutathatott volna egy-két izét, hogy kell lőni, vagy valami. Akármi. Ott is van egy emberke. Hát, meg ott is van egy emberke. Át tud lőni erre, vajon? A baj, hogy ezen ilyen lángos lófasz van. Igen. Nem jön ide. Hát akkor az meg, de miért nem tudok osonni? Azt meg ez 2. Gyere közelebb, légy szíves. Gyere közelebb. Másik már fegyver van, jól lát? Sőt, 3 van, bazd meg. Hozott vágó. Nem tudom mi, meg egy nem tudom mi. Szerintem gyere ide. Gyere. Ne lőjél, bazd meg, gyere közelebb. Bazd meg, hát és takarodj innen a faszomba. Jó, annak annyi. Jó, nincs baj. Most már lehet, hogy lesz baj. Gyere, adjál vért. Egy szíves. Jó, hát ennek is annyi, igazából. Mindegy. Vedd fel, légy szíves. Nem tudom mi az, de vedd fel. Ezt is felvesszük. Jó, hát azt a harcmechanikát, ezt még nagyon meg kell tanulni. Tehát legalább haladunk. Legalább nem haltunk meg. Nézzük, hogy ott van valami. Igen, és ez... Jó. Új taktikák. Meg minden. Jó. Nem lehet kiszipolyozni. Oké. Nézzük, mi van is. Mi a fasznak erőlködni, amikor vámpirok vagyunk, ugye? Minek? Jó. Oké. Legalább feljutottunk. Hello, motherfucker! Mi volt az? Szia, Anharea! Szervusz, szép jó délutánt, vagy estét, vagy már nem tudom már mi van komolyan. Már 6 óra, úgyhogy valószínűleg már kevesteledik. Jó, és még ott van egy fasz, ugye? Körbe nem tudok menni? Nem nagyon, ugye? Várjál, átteleportálni? Itt ki mi van? Hát, nem sok minden. Jó, át tudom menni, király. Legfaszább. Mi a helyzet, hogy telik a nap? Itt van valahol ez a passz. Van valahol ez a... Nem tudunk kosolni. Miért nem tudunk kosolni? Vámpirok vagyunk, basz meg. Ussál rá! Szív ki a vérét, Üst, bazd meg, üssed! Még egy! Mondom, még egy, bazd meg, hát Istenem, meg adjál még vért. Nagyon ügyes vagy. Na hát, oké. Ennek a sadú. Jó, ezt fölvettük. Ami alumínium szilánk. Másnap van. Hát, ez sem rossz amúgy. Végülis kell az ilyen. Ó, bazd meg. Használt lupara. Most őszintén van már bazd meg egy rendes fegyverünk, meg egy másik. És nem igaz, hogy nem tudom használni egyiket se. De ezt nem hiszem el. Miért nem engedi használni? Áthúzni se semmi. Fegyver. Melyik kellett tenni? Konkrétan semmelyikkel. Jó, kis hírt azért töltöttünk magunkba. Csak hogy jó legyen. Most merre kell tovább mennünk? Lássuk. Mégis sem erre. Itt van valahol. De hol?
Nézzük meg a nyomokat. Igen, ott van egy vérnyom. De ezt gondolom ez a... Aha, lent van egy lövész. Szopás, szopás. Arra vezetnek a nyomok. Patkányok. Nagyon jó, nagyon jó. Haja. I can't believe I'm doing this. Hol a másik patkány? Még egy kaja. Ez olyan, mint másnak a... nem tudom, KFC. Nekünk olyan a patkány. Hol a másik? Na mindegy. Nem érdekel a patkány most. Az a kérdés... Erre vezetnek a nyomok. Oda föl. Aha. Oda fel kellene menni, ugye? Oké. Tehát ez csak egy rejtekhely, nem? Igen, ez egy rejtekhely. Ez miért jó nekünk? Jó. Ne tombolj, hülye vagy. Menjél oda. Jó, ennél is volt cuccos. Itt tudunk ugye aludni, meg töltődni, majd mindjárt fogunk. Nézzük, hogy tudunk-e bármit craftolni. Jahogy. Azt mondtuk, hogy ezt elvileg tudjuk fejleszteni. Engedi vagy nem engedi? Miért nem? Úgy 3-as szint, aha. Ezt a 3-as szintet? Ez sem. Oké. Lőszert. Az sem. Jó, a macsétánkat. Az sem. Hát ez nagyon jó. Nagyon jó. Jó, fejlesztettük. Tehát fejlesztjük ezt is. Aha, csak egyet lehet. Mind a kettőt nem. Vagy. Jó. Jó, ez legalább 2-es szintű lett. Fegyverünk. Nincs elég alapanyag. És ehhez sincsen. Folyó. Ahhoz sincs. Jó, de legalább a macsétát azt tudtuk. Jó. Még mink van nekünk? Tettünk fel valami a holmit? Ó, nem is kevés. Fegyverek és kiegészítők. Minták és összetevők. Igen. Jó, hát ezzel csak kilép, az meg óriási. Jó. Nézzük meg. Nem ez kell nekünk. Nem is ez, nem is ez. Igen, a mechanizmus része. Jó, tehát ezekkel csak fejleszgetni. Semmit? Már nem tudok vele semmit csinálni, jó van. Oké. Na. Mondjuk pihenjünk egyet szerintem. Aha, és akkor 795 TP-nk van. 200... Lássuk csak. Ezt a kettőt tudnánk valamelyiket. Vagy a testet tudnánk. Vagy a harapást tudnánk. Harapás ez mi? Növeli a harapással okozott sebzést harc közben. Növeli az életerő regenerációdat, amikor harapást használsz harc közben. Életerő meg gyorsabban regenerálja 5%-kal, igen. Növeli a vérfelvételt, tehát több vért tudunk kiszipolyozni. Aha. Növeli a vérkapacitást. Ezek mik? Állóképesség. Az életerő 50%. Plusz 50 életerő. Ezen belül az még zárolva van. Jó. Azt nem tudjuk, és ezeket sem tudjuk. Ezt ki tudnánk. Ja nem tudnánk, mert ez 1000-be kerül. És
Ez 300. Ez is 300. Ez is, meg ez is. Uh-huh. Uh-huh. 100% sebzés. Én arra adok egyet. Biztos. Oké. Akkor ez kész. 150%, és ez is 300. Nem. Egyelőre ez maradjon. És ugye harapással sebzünk, és növeli a vérfelvételt. Vagy a fizikai erőnk kitartását, az még várhat egy picit. Jó, szerintem legyen ez a nagy szomjúság. Növeli a vérfelvételt, ha harapást használsz harc közben. Gyorsabban healelődünk elvileg. Jó, tehát akkor ez a 2 volt eddig. És megerősít. Szuper. Következő éjszaka. Hát eludtuk az egész napot. De hogy hogyan, azt nem tudom, hogy nyitva voltak az ablakok. Hát mindegy is. Jó, itt már semmit. Ó, ezt a bezót itt ne hagyjuk. Chilling. Bocsánat. Igen, befejez. Feltöltöttem. Mehetünk tovább. Azt mondtuk, hogy keresni kellene nyomokat. Hát itt van, az oké. Ott van, ott megy végig a hídon. Szerintem menjünk arra a híd fele, nem? Erre át. Jó, hát oké. Oda be kellene menni. Ez mi? Fresh blood. The whole building reeks of it. The scent is so strong it makes me dizzy. Azt. Hello. Vettünk rólompálcát. Jó. Mi ez a hang? Hol vannak? Ők azok? Aha. Ismeretlen. Jó, hát menjünk erre. Ez mi? Használt kasza. Oké. Nem tudok semmit csinálni. Semmi nincs. De itt vannak valahol bent. Kurva mennyi vér. Ott vannak hátul. This place reeks of bloodshed. Itt vérrontás történt. Milyen szép meglátás. A baszki. Körbenézel, és nem azért, de még a hülyének is feltűnik. Ennyi hullak között. És ott van. This creature is bedeviled. I must put it down. Tényleg tőle tudunk szokni vért amúgy. Az meg kifagyott a stamina. Nem is néztem. Hát akkor lehet, hogy legközelebb inkább az állóképességre adok. Nem mindegy. Valahogy kinyírjuk. Valahogy csak meg lehet oldani. Igen, és... Alapicsába vagyok. Hé, mit keresnek azok? Miért vannak életben? Az meg újra élettek az enemik. Na mindegy, hát...
Nem zavaró, mert így legalább lesz megint kis bármink. Jó. Mindegy, igazából nekünk csak ezt az egyet kell kinyírni, nem? Többi az nem érdekes. Egyelőre. Úgyhogy átvalanunk itt szépen. Megyünk. Ezt megint az meg föl kell venni, ne basszál föl. Nem. Jó. Szerencsés. Kasszát se kellett, de tényleg a kasszával mi a helyzet? Itt kétkezes. Oké, igen, és úgy tudom használni. Baszki. E betűvel. Micsoda? Aha. Igen. Az oké, hogy nem tudom fejleszteni. Tiszta vagyok vele, csak használni szeretném. Miért nem tudom használni? Légy szíves, mondd meg. Jó, mindegy. Mindegy, akkor ezzel fogjuk kinyírni. Várja, nagyon kevés az életerőnk, vagy... Mi a picsa az? Lehet innunk kellett volna vért. Nem tudod felteleportálni már? Nem. Hát akkor marha gyorsan kéne végezni vele amúgy. Ez mikor fog észrevenni a közölemények, igen? Igen. I must put it down. Az meg. Elfogyott aztán, na? Gyere hátra. Gyere hátra. Még itt. Az meg, ez ránk mászott. És akkor egy másik tudunk vért szokni, vagy mi a fasz? Ezek szerint igen. Így nagyon hosszú lesz, hogy alig van staminám, bassz meg. Gyere ki onnan, faszomba. Tessel erre. Tessel erre. A stamina gyűjtés. Jó, megvan. Ennyi. De... hát ja. Ezt nem értem, baszok. Egymást tudunk szopkodni vért. Tök jó. Téged? Illet? Esetleg? Stop. Vagy William valami. was an honorable man. I could have saved him. Mr. Hampton, are you in there? I knew him well, another lost soul, a kindred spirit. Sir, listen to the sound of my voice. I'm a doctor. You're suffering from shock. I must return to my Oh, flock. na They megint itt van stray az a without fasz. me. Elég írtuk kicsázni. Jó, igen. Ez a másik Vampyr lenne? Remember, certain Vajon. skulls are every bit as resistant as we are. Who are you? What do you mean by skull? You truly are a newborn. I should have realized. Wait. You are the woman from the bar. Are you... like me? Can you help me? I believe, sir, I already have. Aha. Mondtam én, hogy vámpír. Tudtam. By George and the Saints, you've solved the mystery of these terrible murders. Jó, hát itt a doki is. Patience, good fellows, I've come to offer help. Azért Just nem give me a segítség. moment Eddig to miért nem secure my segítettél, boat. basznak? We can leave this awful place. Ilyen érdekes kis kormány van. William was not the evil man they claimed. He was just taken by the thirst. He needed this drink. This man requires medical attention. We'll see he gets to the nearest hospital. No, please, I must tend to my fold. My flock needs me. There, sir. Go with the good Dr. Swansea. Yeah, He's yeah, resourceful and I'm szüksége sure van he'll rá, take beszarok. good care of you. You'd best come as well. The sun is soon to rise and you'll need a place to rest.
I just need a moment. If I can learn something about what has happened to William, I'll be a step closer to understanding what happened to me. Jó, és most akkor így nem megyünk velük? Hát bazd meg, én hát menni akarok. Nem engedi. Ezt kellene This poor creature can't be my maker. Could it be some subspecies of vampire? Aha. I must find a place to analyze the blood. Talán kell egy helyet, ahol elemezhetem a vérét, bazd meg. De hát miért nem mész a dokival cseszd meg? Minden tiszta egy merővér. Most már mehetünk? Mehetünk, ugye? Ja, most már mehetünk. Miért nem cserélünk már egy kurva pólót vagy valamit? Hát... Where are we headed? We're on our way to the Pembroke Hospital. It's just across the canal. They'll have a bed for poor Mr. Hampton. William was... What manner of creature was he? Predator, prey, villain, and victim. Who can say? The important thing is that he's been stopped. Duly noted. Marra And the woman? What? Szépen meg van Who csinálva. is she? What woman? Főleg azt képes mondani, hogy nem mostani. You used me to locate that skull. You must know who she 5 is. éves körülbelül. I thought you a gentleman. You shouldn't talk about a lady behind her back, but I will tell you she values her privacy. Were London as peaceful as she appears from the middle of the canal? If only that were the reality of the situation. To be honest, I've always tried to avoid this part of town. Pembroke Hospital is the last bastion between the rest of London and the epidemic. The flu has decimated the East End and the war still rages. Welcome to the front lines of a plague. This is where you work, Dr. Swansea? I am the administrator of Pembroke Hospital. I thought you were here in service of your mysterious order, the Brotherhood of... Of St. Paul's Stole, yes. But first and foremost, I'm a man of science. A physician, like yourself, Dr. Reed. How do you know who I am? No need for modesty. You are Dr. Jonathan Reed, a surgeon of some caliber and renown, if I'm not mistaken. You are correct, sir. I knew it! I had my suspicions. But when you took the blood sample from the corpse of poor William, I was certain. Dr. Reed. Marvelous. Have we met? I attended 3 of your seminars before the war. I have the utmost admiration for your research. Azért beszélek, mert most And what a olvasom turn én of is. fate. England's most esteemed blood specialist returns to London a vampire. That word, again, from a so-called man of science. I understand. Traditionally, the role of science is to refute myth, but when myth walks among us, the Brotherhood of St. Paul has dedicated its purpose to their study. There's so much for you to learn. And for that, you are right. Miért álltunk meg? Well, then Jó, let me be elengedte a blunt. kormányt. Aha. Join my staff at Pembroke Hospital. As a physician. I suspect you'll not find a better post of employment to contemplate your predicament. This is sudden. I was returning home to see my sickly mother. But alas, that was before contracting this... affliction. Dr. Reed, take a moment to consider. The post would be for the night shift, providing a good explanation for your absence during daylight hours. You'll be adequately reimbursed and have a place to hide. I even had the forethought to bring some clean clothes. So, what do you say? It seems I have little choice, but yours is a generous offer, so I thank you. Brilliant! Oh, Jonathan, this is one for the book, and the beginning of a beautiful friendship. It's a beautiful friendship. Beginning a beautiful friendship. A Garga bácsi mondaná, ugye?
Na hát ez valószínűleg copyrightos lesz, szerintem itt az egész streamet törölni fogják, vagy itt halkítani, mint a disznó. Csak mondom. De hát... ez van. Nem volt olyan lehetőség, hogy kikapcsoljon, úgyhogy... Dr. Swansea, thank goodness! I was beginning to be concerned. Worry no more, Nurse Crane, for I bring good news. Oh, Doctor, what a night. We lost 2 more patients. Nurse Scow said she couldn't take it anymore and resigned. Yes, well, I'll make a new rotor in the morning. Világít a nőnek a haját. Meantime, find ilyen lakot használhat. Good bed for Mr. Hampton. Be sure to pay attention to his needs. Of course, Doctor. Figyeljen oda a szükségletére. Oh, and Dorothy. Yes, Doctor? Dr. Reed here has just returned from the front. He served King and Country and will be joining us here at Pembroke. We're very lucky to have gained a surgeon of his talent, and one so experienced in blood transfusions. That is good news indeed, Doctor. Oh, yes. Vértranszplantációba jártas. Hát Here at végül is Pembroke, lehet it's mondani. not what we have, but what we haven't. It's only thanks to Nurse Crane and the staff that our ship doesn't sink. If you have any questions, just ask her. Duly noted. Thank you. Your assistance is required, Dr. Swansea, immediately. Welcome aboard, Jonathan. We'll catch up after my rounds. Coming, Nurse Crane. I'm coming. Végre nem az a szutykos póló van rajtunk, amúgy. Na, szerencse. Nagyon szépek vagyunk. De jó Isten, gyerek. Sziasztok, piszkáik! Hello, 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 sziasztok! Sziasztok, rédelődők! Sziasztok, szép jó napot, vagy estét, már nem tudom mit. Üdvözlök mindenkit! Hogy telt a nap? Játszottatok valami ott? Mivel játszottatok? Hogy ment? Stb. Stb. Ez zárva van. Tudtam, hogy zárva lesz. És tényleg nagyon szépen köszönöm, hogy gondoltál rám. Igen, tőle kellene kérdeznem kapásból. Szia Csuhi! Hello, hello, szép jó napot, estét. Hát eddig nem nagyon sokan vagyunk amúgy. Azért igen. Jó játékot, jó szórakozást. Ez most nem ijesztős horror. Ez most inkább sztori. De szerintem ismer ezt a játékot. Ugye Vampyr. Szépen ennyi az neve. Jó, hát próbáljunk meg kérdezősködni. It's okay, Jonathan. I'll see you later. Nem ismered? Meg elég érdekes, 5 éves játék körülbelül. Marha fasz a sztoria van. Ő egy doktor. Ő is egy doktor amúgy. Ő egy nővér. Tehát ő végül is az a lényege, hogy megharapta egy vampír, és most próbálja kideríteni, hogy ki harapta meg, mert hát miatta sajnos önkívületi állapotban volt, és megölte a saját testvérét. És most ennyi, megyünk és keresgélünk. De most végeztél Fallout sorozattal? Na, szuper. De ez nem az a véres, agyon trancsírozós, jumpscare-es, inkább beszélgetős. I'm sorry, Jonathan. Mr. De ez Hampton needs nem me akar right velünk now. beszélgetni. Hova menjünk? Mondja, hogy itt a kórház. Kellene följutnunk. De hogy tudunk felmenni? Hát fel tudunk teleportálni, de gondolom a nővér előtt nem kellene. Mi van? Ki van oda? Aha, ott verekednek. És ti mi jóval játszottatok amúgy csúszka? Gondoltam, találtam, hogy szívvedetbe található az élet csírája. Aha. Idd meg mind. Aha, jó. Hát, akkor őket sajnos meg kell ölni. Vagy csak őt, vagy nem tudom. Szia. Megharaphatlak? Oh, come on, you bastard! I won't bite. Sir, please. You've lost too much blood. Calm yourself. You think I didn't notice? Stop your staring and get me to an hospital, you arse! Marha érdekes egy játék egyébként. Hát lehet kérdezősködni, meg minden. Tehát hagyom elvérezni.
Legyen egy kicsit udvariasabb, vagy simán megölöm. Melyiket válasszam? Ártott? Ő nekem nem ártott, ugye? De kellene a vér. Na mindegy, legyen egy kicsit udvariasabb. Insulting a good Samaritan. Not exactly the way to get rescued. All right, sorry. I am in pain here. Én itten szenvedek. Spilling out onto the street and you're yabbering on. Yes. That's a very nasty wound you've got there. Take my word, I am a doctor. Dr. Jonathan Reed. Name's Clay Cox. I'd appreciate you helping me to a better place, Doc. Follow me, Mr. Cox. Let me assist you to that better place. Kísérje már jobb helyre. Igen, vérminőség megmutatja, hogy mennyi tapasztalatot fogsz szerezni az egyes polgároktól. Minél magasabb a vérminőség, annál több tapasztalatot szerzel. Jó. Nézzük. Hipnózis. Hogy megidd az áldozatot vérét, először hipnotizálnod kell, hogy elvezethess mások szem elől. Aha. Jó. Hát akkor nyomjuk meg a kút, hogy hipnotizáljuk. Na hát hipnotizáljuk. Inomine Pátri, lögd a picsába. Ez nagyon jó. Ez szuper. Hozd össze hangányt a árnyékba. Kövesd a vörös ösvényt, hogy zsákmányt az árnyékba vezesd. Jó, hát akkor így. Igen, és akkor átölelés. Ez pedig az elengedés. Oké. In the back, you bastard! Didn't have the guts to fight me. Hát igen. Fuck you. I'll kill you. I'll kill you. Ezt most kimondta nekünk amúgy. Ez egy jó kérdés. Nem volt már semmi tudsz? Nem. Hát jól van akkor. To taste a life, to embrace its most intimate secrets. Such a burden, such a divine sin. Jó. Merre kell tovább mennem? Mindig oda kellene feljutnom. De erre nem volt más út, ugye? Már nem tudok teleportálni, még nem tudok. Itt semmi nincs, itt kell felmenni akkor. Van valami. Igen, alumíniumpor. Nagyon jó. Menjek kórházba. Jó, azt csinálom. Egyébként lemerem fogadni, bazd meg, hogy itt több mint a fél zene copyrightos amúgy. Ezért szívás lesz, de nagyon. Le fog kalkítani a Twitch. Az a baj, hogy nem tudom kikerülni. De még, ha jól láttam, nincs annál. Azért nézzük meg. Tehát játékban nyelv és felirat, stáblista. Stáblistában mi van? Semmi. Stáblista van. Nyelv és felirat. Csak a nyelv van, beszélő neve, illetve felirat élete. És nem látok sehol olyat, hogy lenne esetleg copyright pipa, összeedje ki azokat a zenéket. Jó, hát grafika, az meg biztos, hogy nem. Úgyhogy ez van. Na, majd ha letiltja, akkor meg megpróbálok megint írni nekik, aztán már eddig vagy 6-szor csináltam. Igazság szerint. Good evening. I'm Dr. Jonathan Reed, the new surgeon here at the Pembroke. Dr. Swansea has already told us about De hogy lehet ilyen hülye animációt csinálni, hogy a csaj így konkrétan így néz mi meg így nézünk oldalról, és mégis beszélgetnek. És nem tudom elfordítani a kamerát félreértés lehetőség. Na, most már el tudom.
Dr. Swansea Jé, made de sure of érdekes. that. Nem az egére forgatom. Well, I'm a little De hogy lehet úgy surprised. beszélni, hogy ilyen I sandán suppose I'll nézel just have to deal oldalra? with this unexpected Fura, fura. notoriety. You must know. De egy érdekes. Blood Nem tudja transfusions are hajlítani a Dr. fejét, Swansea's vagy... primary subject of research. Nem He is mindegy. convinced it is the future. Meg van győződve róla, hogy ez a jövő. Jó. Milyen az élet Londonban? Hogy mennek a dolgok? Meséljen a személyzetről. I'm not familiar with all the staff yet. Perhaps you could help me. Brilliant professionals, most of them. Dr. Swansea has a gift for recruiting talent. Most of them. Is there a problem I should know about, nurse? It would be inappropriate for me to speak ill of a colleague. Is there anyone that stands out? Well, I have never met someone as dedicated as Dr. Tippett. He should be a standard for us all here. If only he were younger. Why should his age be a problem? I guess it's fair to say he's always pushing himself to the limits. He just doesn't know when to stop and get some rest. Aha. Jó. Menjünk vissza. Hogy mennek a dolgok? How are things here? Not good, to say the least. We're struggling against an invisible enemy, more lethal than any bullet from a gun. It's hard, Doctor. Aha. Elég nehéz. Jó, menjünk még egyel vissza. Nem? Jött itt már csak elbúcsúzni tudunk. Személyes kérdések. Nyom szükséges. Aha. Itt vele igazából már nem nagyon tudunk beszélni. Goodbye, nurse. Egyelőre. Call me if you need assistance. Találunk nyomokat, akkor majd fogunk tudni. Jó. Hát akkor kérdezeskedjünk tovább. Mi van ott hátul? Valami világít. Kuka. Az nekünk jó. Doki egyből guberál. Miért is ne? Sziasztok. Bocsánat, hogy megzavarom a vagózást. Good evening, Doctor. I don't think we've been introduced yet. My name is Pippa Hawkins. And I'm Dr. Jonathan Reed. Dr. Swansea has recently offered me a position in this hospital. Well, it's a euphemism that your help will be appreciated, Doctor. Ettől is meg milyen az élet Londonban, személyes kérdések. És itt is nyom szükséges. De milyen az élet Londonban, azt most nem akarom nagyon... Hogy mennek a dolgok? Már tudjuk, mennyi ideje dolgozik nővérként. Esetleg némit lehet kérdezni. Well, long enough to see that the epidemic is winning. And no matter how qualified you are, don't tell me you'll change that. Aha. Meg fog lepődni. Parancsoljunk változtasson a hozzáállásán, vagy meg fogsz lepődni, az meg. Vagy csak egész egyszerűen igazad van, na. Ott van. You'd be surprised what dedication can achieve, Nurse Hawkins. In medicine, sometimes we're just a test result away from a miracle. Sorry, Doctor. Hát a mai világban is nagyjából így lenne, de ugye már inkább kezdünk visszatérni a régi módokhoz, mert rájöttünk arra, hogy úgy gyógyszer sem jó azért. Tehát a természetes gyógymódok valamiért működőképesebbek. Persze nem minden esetben az a baj. Jó, a személyzet megállja a helyét. Nézzük. How is the Pembroke staff coping with the epidemic? Well, not well. Milton, the ambulance driver, is even more grumpy than usual, especially concerning doctors. Miért főként? Miért ilyen ingerlékeny? Why is Milton grumpy on a daily basis? Is it Ez just a an hobbija. Milton's not the kind of man who's bothered about a bad reputation, whether he deserved it or not. Aha. Új nyom elérhető. Milton. És miért pont a Why does orvosokkal? Milton dislike doctors? I don't know. Just ask him. But be warned. Milton is not the chatty type. Nem szó szerint. Hát majd mi is bunkók leszünk akkor vele, ő is esetleg velünk. Jó, hogy mennek a dolgok, még mindig nem érdekel. Ez még mindig nem érdekel, személyes kérdés. Itt tudok valamit? Nem tudok.
Hát akkor nem nála nyílt meg valami. Jó, ez is elment, de hát ez beakadt a textúrába, picit nem baj, semmi baj nincs azzal. De hol a francba... Tudja, hogy copyright-ozzon azon. De hol a francba van az a másik ember, akivel bagózott előbb itt? Ha? Én tudom ezt csapni? Miért nem tudom elővenni a fegyvert? Meg gondolom nem lenne jó rombolni itt, ugye? Ővele beszéltünk az előbb itt, ugye? Bent a sátorba. Szerintem. Keresse meg. Oké, megyek, Doctor, where keresse. have you been? I've little time to play hide and seek with new staff members, no matter how illustrious they may be. Próbálkoztam barátkozni. I apologize, nurse. I needed some time to myself. This has been the longest and strangest night of my life. You delivered poor Mr. Hampton from a terrible fate. The means to that end should be of little concern, Doctor. Thank you, nurse. What can I do for you? Dr. Swansea insisted we provide you a quiet office. You'll find it on the second floor with your name on the door. Thank you. Nurse Crane, isn't it? Yes, Dorothy Crane. Welcome to Pembroke Hospital, Dr. Reed. Your office has been prepared. Jó. Van még néhány kérdésünk? I would like to ask a few questions first. Honnan Wolverhampton? Aha. Idogta az... Fancy... Hol van a szobám? Na, hol van a szobám? If you could point me in the direction of my room again, nurse. Second floor of the hospital, left after the stairs. It's the last vacant office at the end of the corridor. Balra lépcsők után. Folyosó végén. Jó. Ki What ez a... kind of man is Dr. Swansea? Well, you accepted the job from him. I thought you would have known about your employer. Hát... Nem mondhatnám, hogy nagyon barátkoztunk. Kétszer beszéltünk. Kétszer találkoztam, mert ő jobban ismer engem, mint én őt. It's right to assume Dr. Swansea knows far more about me than I do about him. You'll get to know him soon enough, and better than me. The administrator has better things to do than mix with us. Jó. Oké, szerintem akkor hagyjuk is egymást. Hogy van Mr. Hampton? And Mr. Hampton, the patient we brought in. How does he fare? I gave him a sedative to help him sleep. Poor thing was in quite a state of shock. Aha. Még mindig sok hatás. Nem olyan sok hatás alatt áll esetleg, de mindegy, jó. Tehát attól függetlenül az egy szép munkát végzett a fordító. Le a kalappal. Thank you, Nurse Jó, Crane. akkor köszönöm szépen, egyelőre nővér. Menjen tovább. És akkor menjünk be. Helyett? Ő lenne a morgós? Ugye kiderül? Good evening, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. I'm new here. I've already heard about you, Dr. Reed. I'm Milton Hooks, the ambulance driver for this shithole of a hospital. That's quite a blunt introduction, Mr. Hooks. You can call me Milton. I like to speak my mind, Dr. Reed. Perk of the job. Don't judge me, and I won't judge you. I'm not sure I understand what you're talking about. Well, I'm no doctor, but I'm pretty sure a gun can't be used as a surgical instrument. You have a keen eye. I learned to shoot during the war, and have carried one ever since. Old habits die hard. No need to explain, Dr. Reed. And if you ever need a better gun, remember, I may have something for you. Hát tőle is meg lehet ezeket kérdezni. Milyen az élet Londonban? Mi a francért kérdezzük mindenkitől meg? De nála milyen választási lehetőségek vannak? Mi a helyzet a környéken, meg lehet tudni. Mi a szakmája? Mi a szakmája, az miért tartozik bele, hogy milyen az élet Londonban? Amúgy mi a szakmája? Csempészet fegyverek. Középszerű hírneve. Mi a helyzet a környéken? How is the situation around here? You want to hear the situation is all right? It's fucking awful. We lack everything, and it's getting worse every day. Aha. Jó. Mi a So what do you szakmád? do exactly in this hospital? Apart from smuggling guns, I mean. I've been an ambulance driver since too long, I guess. I bring sick people here night and day. It's a dirty job, but I get it done. Most of the time. Igen.
Gondolom szar az egészségi helyzete. Jó, hát ez nem hangzik könnyűnek, ez tény. What's happened? Yesterday I got attacked by the patient I was bringing in. I escaped from the hospital's garden, but I lost my wallet when I was running. You left an infected patient outside the hospital? That's incredibly dangerous. Go there yourself if you want, but be careful, Doctor. I'd rather not bring your dead body back. Aha. Jó. Jó. Tehát elmondta, hogy egy beteg, aki fertőzött volt, inkább elmenekült és hagyta őt futni, mint hogy elkapta volna és behurcolta volna a kórházba. És hát lehet, hogy pont az gyilkol egyébként. Meg lehet, hogy tőle lettünk ilyenek, amilyenek. Nem érdekel, milyen az egészségügy helyzete, valószínűleg szar. Csempészet fegyverekről, a munkájáról már beszélt, középszerű hírneve. Why do you have such a mediocre reputation among your colleagues, Milton? Fuck them. Nobody knows the horrors I've seen since working here. This city was sick long before the epidemic, Dr. Reed. I know it's a difficult task, but correct me if I'm wrong. Is this not the job you are paid to do? I've seen babies left to die while their brothers were properly fed. Underage girls and boys sold to all manner of perverts. Hát mondjuk azért lehet, hogy kemény helyzet volt abban az időben, sőt biztos. Exactly. We lack words. So excuse me if I don't look on the bright side of life. Oké. Akkor mondjál valamit, légy szíves a fegyverekről. Are you really smuggling weapons through the hospital? And why not? I've already been attacked by patients, you know. And by gang members willing to steal my money. But you're not defending yourself. You're selling guns to civilians. You keep people alive your own way, Doctor. I offer them another way to protect their health. Hát... igen. Szakmáját pedig megkérdezték, úgyhogy... Személyes kérdésekben volt ez benne vajon? Jó, hogy ezek nyomok szükségesek, hogy feloldják. Azok meg nincsenek, ugye? Milyen élet Londonban voltunk. Szeretnénk vásárolni? Nézzük. I'd like to see your goods. Wise choice, Dr. Reed. A reliable gun is what everybody needs these days. Igen. Vásárlás méltón. Kenőanyag. Mi kellett nekünk a fegyverhez? Ugye itt van. Milton sörétese. Hát egy kicsit drága. 315 pezó. Vagy nem tudom mi ez. Nekünk van 92. De ilyeneket nem fogok most venni, az biztos. Kenőanyagot, hát vegyünk. Azt veszek egyet. Illetve ugye 9-et kapunk. Jó, egyelőre hagyjuk ezt. Majd később még vásárolunk. Illetve ha tudjuk, akkor ki is fosszuk. Esetleg valahol valami. Valami víz. Nincs víz. Kellene víz, bazeg. Na mindegy. Jó. Jó, hát akkor menjünk be a szobánkba szerintem. Dr. Swansea is right. Szép jó estét, Tára uram, hölgyem. Jól beszéltünk tegnap. Hogy vagy? Örülök, hogy ide értél. Szia. Lassacskán kezded a munkát, mi? De vele beszéljünk már, az meg, hát álljál Good már evening, sir. So it is true. The famous Dr. Reed has joined us. I can't think of any better news during these terrible times. Do we know each other? Nem már kellett. Így is 3 órát aludtam. Hát császnek. Nem olyan vagyok, mint egy 48-at fent vagyok. Dr. Tippett, yes, I remember. I was assisting Professor Carell in his research about coronary bypasses. He had nothing but praise for you. He was also very confident about your future. And look at you now. Eminent surgeon and blood transfusion specialist. Lehet, hogy ő lett már csak reggel. Na hát ettől is meg lehet kérdezni, milyen az élet Londonban? Az Isten áldjon meg. Nézzük, milyen választási lehetőségek vannak. Itt mi a helyzet? Ön kimerült? Kell egy nyom, illetve meséljen nekem a személyzetről. És vajon ő mit fog elmondani a személyzetről? What can you tell me about the staff in the hospital?
Köszönöm szépen, Terra. Köszönöm szépen. Látod, végre nem egy jumpscare-es. But during this troubled period, there is no time for slander. I prefer to focus on the positive character traits. De találtam egy játékot, ami egy sétál a szimulátor, és megbasz. Itt szépen mondva is. Azt majd legközelebb. Jó. Pozitív karakterek, vagy mi a helyzet a vezetőséggel? Hát a vezetőséget kérdezik meg elsőnek. I don't always agree with Dr. Swansea's reserve, but I must admit he does all he can to keep this facility running. Nem rossz eddig, amúgy tényleg jó. Ah yes, the burden of command. I was fed up with this concept while serving as a medical officer. Don't get me wrong. Swansea's a good administrator. I just wish he would get out of his office down again. Jó. Tell me more about cherished people then. Nurse Brannigan is a pearl. She is the most helpful and dedicated nurse I've ever worked with. A clever and cheerful woman. You really seem to admire her skills. I'll go even further. If she was a man, she would be a damn fine practitioner. Megint vannak új nyomok. Csak kérdés, hogy ki a franccal fog ez vezetni. Jó, eddig akkor ugye itt nem jött fel semmi, elmesélt nekünk itt mindent. És itt mi a helyzet a kórházban szerinted? Ne fogja vissza. Most elkezdnek káromkodni, mint az állat. Az mekkora lenne. Hívná az összes orvost. Ugyanaz, mindenhol az emberek fontosabbak, nincs más választásom. Melyik választási lehetőség legyen? Igazság szerint nincs más választásom. Az emberek fontosabbak, hát... mint orvos esetleg. Ugyanaz mindenhol, ez viszont igaz. Nem, nincs más választásom. I can't say I'm thrilled to be working here, but to be honest, I didn't have much of a choice. Don't be misled by appearances, Dr. Reed. This hospital does not lack talented people. It just lacks hope. Aha, tehát reménybe szűkölködik egy picit. Na hát akkor mondjuk meg neki, hogy ön kimerült. You're exhausting yourself, Corcoran. Maybe you should think about preserving your strength. No, we must keep on healing all those poor souls. We are the last rampart before chaos. Once more unto the breach. Nem kell bizonyítani semmit. Barragan nővér aggódik. Felelőtlen hozzáállása. Szerintem a nővér legyen. Nurse Brannigan is worried about you, Doctor. She should not have told you that. I will have a word with her. You don't have to blame her for her honesty. I'm not that kind of man, my dear Jonathan. Actually, Nurse Brannigan's opinion is the only one I may listen to. Aha, tehát akkor végül is nem hibáztunk vele. Max beszélgetnek egy barátit. Jó. Jó. Ezek megvoltak. Ugye? Igen. Nyom szükséges. Goodbye, Dr. Tippett. Jó, hát tőle is megtudtunk egy-két dolgot. Valahol felnyíltak nyomok, de... Ezeket nem lehetne irányítani tök véletlenül, vagy megharapni, vagy... Esetleg. Ha mindegy, beszéljünk vele, és ez ki. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. De kis aranyos. Jó. Ugye ez az általános kérdés. Vagy legyenek személyes kérdés, nézzük csak. Itt nála semmi nem nyitva, úgyhogy nem. Akkor általános kérdések. Nem szükséges, mennyi idő dolgozik nővérként. De vele már beszéltünk. Ja, bocsánat, akkor megyünk is innen a francba. Milyen jó, hogy leszorítjuk, megáll, néztek egymásra bombán vagy 6 percig, majd azt mondod, hogy szervusz, viszont hallás. Hát azért na, veled lehet beszélni. Good evening, sir. Can I help you? Unless you're here to fix my face. No. I don't think you can help me. I'm Dr. Reed.
I've recently taken the position of head surgeon here. War injuries, am I right? You guessed right, Doctor. German shell took my pretty little mug right off. But they still call me Thomas Elwood. Basszik szerencsétlen, hogy néz ki, és milyen az élet Londonban? Jó itt? Bassza minden? Jók az éttermek? Kaja, pia, rendben? Édes Isten. Na mindegy, nézzük. Milyen a kórházban? Milyen lenne a kórházban, csezd meg? Szar. Még akkor is, ha jó, akkor is szar, mert bent vagy. De lássuk ő mit felel. How is your stay with us, Mr. Elwood? Oh, it's bliss. I just escaped death in the trenches to be surrounded again by the moans of the dying. Can I ask you precisely why you're a patient here? It's the pain, sir. The drugs don't work. It just hurts under the scars, if you get my drift. Kifenyegeti, de az még nem érdekes, mert igazából szerintem ilyen stresszes. Szerintem nem tényleges fenyegetésről beszél. Who is treating you? Is someone in particular looking after your case? Nobody since the old and tired doctor spoke to me. Started to think I was forgotten about. Wouldn't blame you. You don't seem worried by that. My face hurts so much more when I smile or cry. I've learned it's easier not to speak. But be assured I'm smiling inside. Ja, hát igen. Can I do anything for your pain? Nurses gave me a bunch of pills. No effect. Told you. It's like the flames are under my skin, burning away. Hát azt elhiszem. Jó, hát akkor további jobbulást. Szia! Várjál, ezek voltak a személyesek. Ja nem, személyes az még csak most jön. Jó, hát azért mi kérdezik akkor meg tőle, hogy sokáig szolgáltál. Where were you stationed, sir? Did you serve for long? I really don't want to talk about all this shit. No offense. I was pushing too much. I served in France myself. I just wanted to know what happened to you. You were an officer, weren't you? Then I doubt we fought the same war, sir. Igen. No offense. Hát igen, ugye a tiszteknek mindig jobb volt a soruk, mint a sorkatonoknak. Hát... Akkor viszontlátás. Jó. Oké, szerintem szenved tovább. Ő az, akit kimentettünk? Ő az, akit kimentettünk, nem? Good evening, Mr. Hampton. How do you feel? Dr. Reed, is it? Oh, sir, I must apologize for my behavior. What do you mean? I was not myself in the factory. Fear and exhaustion made me say awful things to you, I'm afraid. You remained perfectly nice and polite. A little delirious, perhaps. But who wouldn't be after enduring an abduction? Thank you, Doctor. That's a relief. Now all I need to do is rest and return to my flock. Jó, nézzük a személyes kérdéseket. Hogy érzi? How do you feel, Mr. Hampton? Medically speaking, I mean. I feel exhausted. Beyond exhaustion, actually. William drank so much of my blood in his madness. I feel... empty. You're in good hands here. Dr. Swansea is well versed in blood transfusion, and I'm sure he'll take the best care of you. Thank you, sir. I believe all I need is rest. And then I can go back to the people who need me. What do you do for a living, Mr. Hampton? I can't help but notice the cross around your neck. I manage a night asylum for the poor and homeless of the docks. And I try to guide the lost and hesitant on the right path to our Lord. Are you a priest, Mr. Hampton? A deacon, maybe? Not at all, Doctor. I'm just a man of faith willing to preach the good word. Why didn't you use your cross against William Bishop? To repel him somehow? That's a very strange question, Doctor. A cross is no magical token, if that's what you were trying to say. Not mine, anyway. Aha, tehát nem vallásos, és valószínűleg azért nem is használt volna.
Hát... összebarátkozott itt Have you valakivel. made friends since you arrived? Not really, but I recognize Miss Harriet Jones. Igazából csak egy 10 I knew perce her van when she itt, lived ha by úgy the veszik, docks. ugye? That poor woman had such a miserable life. Nem You igazán never sok. came to see her here at Pembroke? Receiving visits when sick can be an important part of the healing process, you know. We're not just bodies. You're preaching to the converted now, Doctor. To be truly honest, I thought she was dead. She left the docks many months ago. Jó, jó, ezek voltak személyes kérdések. Helyzet az East End What is the Docksnál. general situation in the East End docks? The situation has always been tough, with a lot of tensions between the gangs and the Dockers Trade Union. The Wet Boot Boys are very nervous since they lost their leader. Aha. Megfenyegette a banda, és most kivezeti a bandát. Gondolom Has megfenyegették. the gang been threatening you? Ah, no. I've had this nickname for so long, you know, the sad saint of the East End. No one dares to bug a saint, not even criminals. Aha. Aha. A szentnek hitték. Who leads the gang now? Since Clay Cox went missing, it's his wife Edwina who runs the show, with the assistance of her minion, Dooth Digby. Aha. Fair. És... Do you know Tom Watts, the bartender from the Turtle? I met him before I found you in the canning factory. Tom? Yes, of course. Always the helping hand, good old Tom. Without men like him, corruption and despair would have wiped out the East End long ago. Tehát akkor tényleg becsületes. Kétségbe esett. People are still in despair. How could it be otherwise? The authorities have left us all to rot in this contagious nightmare. No drugs, no advice, nothing. It's a damn shame. Jó. Who should I avoid in this part of town then? Any particularly evil figures? Not really. Most men and women are just doing their best. And it's not my habit to speak ill of people I know, Doctor. Aha. Jó. Jó. How did you end up in William Bishop's den? I had received alarming news about his recent behavior. I went to his place and he refused to let me go. Miért raboltál? Why did he abduct you? William was an alcoholic. His addiction suddenly changed to blood. I don't know why. Just like a patient I met here. This Miss Hawcroft. Vajon mi lehet a vérükben? You dared to enter this awful place alone. You're a hero, Mr. Hampton. Or a fool. I'm just a man trying to help his friends, Dr. Reed. William Bishop was a conflicted soul, searching for light. Aha. Jó, hát akkor mindent is megtudtunk egyelőre. Goodbye, Mr. Hampton. We'll talk again later. Így van. Még beszélni. Jó. Jó. Na, hát te ki vagy? Hello? I wish I could be sick again. The pain. I feel my blood boil with the fever. Here again. Jó, hát azért Good evening, miss. beszélgessünk. I'm Dr. Reed, the new surgeon at the Pembroke Hospital. And who are you? Your name has no meaning to me, mortal. Halandó. Nothing but dust blown by the winds of eternity. I beg your pardon? What are you begging for, mortal? My clemency? Well, tonight maybe I'm inclined to mercy. You'll never forget the night you met Thelma Howcroft. You keep calling me mortal. Why is that? And if I'm mortal, what are you? Well, Dr. Reed, if you must know, I'm a vampire. Aha. Hát a fasz tudja, hogy vámpíre. Amúgy. Nézzük a személyes kérdéseket. Jó, mondd meg ki vagy Who are you valójában. really, Miss Howcroft? I mean, apart from being a vampire. Is that not enough for you, puny mortal? What do you require? Proof of my powers? I'm curious to know who you were before becoming a vampire. No, it was such a long time ago, I don't remember. Centuries of unholy life can have strange effects on one's minds, you see? Ez nem 100-as.
Itt mik vannak? Van egy paciens? I'm assuming you must be a patient here. Am I right, Miss Howcroft? It's only a cover. To hide from my enemies. I can leave whenever I want. As a woman, a spirit, fog, or bat. Te ne vérként. Jó, oké. Hát, The staff here are not your enemy. They're here to help you, to care for you. I'm not speaking of the doctors in white. I'm speaking of the men and women who hunt me. For I am a vampire. I see. Don't worry. These people will not find you here. I'll personally make sure they leave you alone. Thank you, mortal. But do not interfere with them, for you are no match for those that hunt me. Jó. Who are these enemies you mentioned? Can you describe them? I cannot say for sure. But I sense their eyes on me from nearby. I feel them watching me every time I visit the garden near the morgue. Aha, óvatosázkodni. Már mondta, de azért kérdezzük meg tőle. And why do you believe you're a vampire? I don't need to believe anything. It is what I am. It is what I feel within this hollow shell of Érzem a flesh. testem mélyén, hogy én vámpír vagyok. Én is érzem, ahányszor kikelek reggel az ágyból. Érted? Éppen, hogy csak süt fel a nap, és úgy gondolom, hogy nekem azért a sötét szobába kellene maradnom, és marhára nem kellene mennem dolgozni. Na de... ezt nézzük I meg. see. Have you ever heard of Cotard syndrome, Miss Howcroft? Never. It's a mental illness discovered by a French neurologist named Jules Cotard. The affected patients are delusional. They believe that they are putrefying, that they are dead, a ghost or a ghoul, or in your case, a vampire. Delusional, you say? Oh, sad and petty mortal. You can't even begin to understand the concept of immortality. And you think it is I who am delusional. Igen, valószínű, hogy te vagy az, bazd meg. Írja le, hogy érzi magát. Describe to me how you feel. What is it like to be a vampire? I can hear my body crumble from the inside as my flesh cracks and fades. Testem összeomlik I sense belülről. the last pulse of postulant blood within my drying veins. I need new blood. Pedig miért nem szipolyozták ki senkit? Áruld már el. Na mindegy. Hagyjuk is. Személyes kérdéseknél lett valami elérhető? Nem. Ezek zárolva vannak. I'll leave you, Mistress of the Dark, to your nocturnal activities. Sötétség úrni, és még adja alá a lovat, ez meg. Ez egy jó orvos. Érted? Megy be, azt mondja, hogy ja, gyere, leszedállak a picsába. Telítöm meg gyógyszerekkel, aztán akkor nem csak, hogy vámpírnak fogod képzelni magadba, azokat a kerti törpének. Nem, de mindegy is. Menjünk, haladjunk a sztorival tovább. Mondják, hogy a második emeleten van a szobánk, igaz? Tehát itt, hát ha csak beszélgetni nem tudunk valakivel, nem sok keresni valónk van, de ez mi? Itt mi van bent? Aha, nem most, jó. Most nem foglak zavarni. Ott van valami csillogó. Igen, itt mit találok? Ó, üvegcsék, jó. Most érkeztünk és már kifosszuk a kórházat. Aha! Fémfűrész. Mondjuk, hát most már tényleg jó lenne megtanulni, hogy lehet használni a fegyvereket, amúgy meg váltogatni őket. De már annyi fajta szar van. It's definitely away from prying eyes. Relegated to the shadows. A kingdom of my own. At least I won't be sleeping. Ja, hogy ez a szobánk. De várja, bazdmeg, ez nem a második emelet, csak az első emelet. Na mindegy is. Még craft asztalunk, nézzük meg. Elemzésre vár, akkor elemezzük. Jó, van 2 szérum, és ez mire jó? Semmire. Jó, hát fegyverzetni azért már van egy pár dolog, bassza meg, és még mindig nem tudom, hogy hogyan kellene őket használni, amúgy. Ez egy kicsit kétségbeejtő. Hogy lehet őket változtatni konkrétan?
Nézzük ezt meg. 2-es szint. Jó, nem tudnám megcsinálni se. Teljesen mindegy. Pont ez sem. Mi az, amit esetleg tudnánk fejleszteni? Konkrétan semmi. Hát nagyon úgy nézem, hogy semmi. Az a baj, itt vannak nekünk fegyverénk is. Miért nem tudom használni őket? William Bishop's blood is much more unstable than human blood and shows extensive mutation. But this is not what happened to me. I must keep on searching. The sun is about to rise. I can feel it. I'll continue tomorrow night. I have so much time now. Na jó, kaptunk peace, meg alumíniumport. Nagyon szuper. Feküdjünk le aludni. Nézzük meg. Mi tudunk-e bármit is fejleszteni? 1270 TP-nk van. A TP. Olyan hülye neve van. Na mindegy. Szóval van harapás, van vér, és azt mondtuk, hogy a staminára kell adni. Testi erőnlét. Az életerő, ez meg a fizikai erőnlét. Gondolom az a stamina. Érlándzsa. Védekezés. Elnyelt ütés. Nincs költsége. Mi a fasz? Hogy nincs költsége? De ott van 600. Ez nem. Ismerik a keménység képességét. Ez a vérképesség megvédi a vámpírokat az azonnali sebzéstől. Sajnos nem állítja meg az őket elkapni próbáló ellenfeleket. Meg tudod sérteni a testem, de csak akkor, ha el tudsz kapni. Ha el tudsz kapni. A lövésekkel mi a helyzet? Na mindegy. Ezen még gondolkodom. Ez micsoda? Véralvadás. Meggátolod a célpontod vérének áramlását az erejében, ezzel védtelenné téve. Meggátolom az áramlását. Lássuk. Most ez is 600. Vámpírok a zsákmány vérére koncentrál, megállítva őt és tehetetlenné téve. Könnyen megölni valamit, ami nem tud mozogni. Hát mondjuk ez tény. Ezzel mit tudok megkezdeni? Nézzük. Ez kell nekem, úgy érzem. Menjünk vissza. És adjunk a fizikai, nem, testi erőnlét. Adjunk rá. Adjunk rá. Szükség lesz. Oké. Kettest is. Testi erőnlét. Plusz 100% egészség. Növeli az életerőt. Ez is csak az életerőt növeli. Jó, ezt mondjuk már nem tudnánk kifejleszteni 370-ből. Ezt igen. Na mindegy. Ez mi? Állóképesség. Az is kell. Akkor ez 15%-kal növeli. Adjunk rá. Oké. Jó, hát ennyi volt. Megerősít. Super. Super. Igen, mit kellene? Éjszaka cselekményeit következményei javíthatják, hogy leronthatják a kerület egészségi állapotát. Akár a betegségek terjedésével... micsoda? Akár a betegségek terjedésével is csökkenhet? Hát gondolom, csökkent az egészségi állapot. Jó. No.
Minél több életet veszel, annál több beteg lesz a kerületben. A kerület egészségi állapota a kritikus szint alá esik, akkor ki fog törni a káosz. Hát most még egészséges, de épp hogy csak. Csak rajta áll, hogy döntesz a kerület sorsáról. Azért mondjuk, ja, tehát ez most azért kicsit durva. Ha életet veszek el, akkor esik lefelé az egészségi állapot a kerületnek, és mindenki meg fog hűlni a végére. Ha nem veszek el életet, akkor kurvára nem fogok tudni fejlődni. Semmi életet visszatölteni, se semmi. Ez most marha érdekes egy kérdés, ugyanis még ott van az is ugye, hogy harc közben, ha most harc közben te rád lőnek, meg mennek rád, mint az állat. Ha most de akkor mész oda, és akkor kezded őket gyepán és megölöd, akkor az is viszi lefelé a szintet vajon? Vagy azt önvédelemnek veszi esetleg a játék. Javlino, hello, szép jó estét neked. Jöttem beköszönni, ma nem tudok lenni. Filmmaratont tartok, jó streamet, jól van Blino, semmi baj, jó filmezést, meg jó éjszakát, meg ilyenek. Na szóval, ez több kérdést felvet. Hát ez... És igen, öltöltük meg. Magamhoz öleltem, így van. Így van. Egy csavargó, akit tekintettel más emberekre, kivéve talán a feleségét, Edwinát. Legkeményebb bandájának a lucskos csizmájú legényeknek a vezetője volt. Hát, bazeg. Aha. Hát ez is volt. Aha. Edwinát saját maga női megfelelőjének tartotta. Nem, hogy ez is egy marha érdekes dolog. Ő volt az egyetlen nő, akit vala tisztelt. Mert talán ő volt az egyetlen, aki szembe mert szállni vele. Aha. Aha. Tehát érted, tehát így a kapásból 500 TP-t kaptunk, és hát kérdés az, hogy megérte. Ez a rohadt nagy kérdés, hogy megérte. Itt mik vannak? Várjál csak, bazzeg. Stabil. Ez mi? Hogy igen, itt csak 350 TP-t adna. Ő adna bazd meg 3000-et. 3000 TP-t adna bazzeg. Azt a kurva életbe. Hát most nem az egy szét, de lehet, hogy ki kellene nyírni, nem? Most azért 3000 TP, az 3000 TP, akárhogy nézzük. Ez csak 1500. Ez megint 2750. What? De őket nem érdemes bántani, ugye? 6000-et ad bazd meg a doki. 6000-et. Gyerekek, nagy a csábítás. 3000 az öreg lány. Baszki, 1600. Mentős 1125. Vissza kell fognunk magunkat nagyon. Ő is 2000-et ad, baszki. Polgármenő. Veszélyesbe van már. Basszus gyerekek. Basszus. Most nem fogunk tudni bazzeg izélni. Gyilkolni. Nem már. Nem lesz így jó. Épp hogy stabil. Ez még épp hogy egészséges. Ez meg már veszélyesbe van.
Gyerekek. Na jó, oké. If I'm to stay here until my research is complete, I'd better learn to hide my true nature from the Tanulj meg élni a halandok között. What about my thirst for blood? Hát ez az. Mi van, hogyha vére szomjazik? Neki azt muszáj inni. Van valami érdekes? Ott van valami jegyzet. Miért szinte kiváltság Vampyrhoz való közeledéshez? Aha. Oké. Ez nagyon-nagyon baszogat minket. Mindjárt beszól megint. Ó, ne siettessél, mert hadd olvassak. Jó. Ekkor. Tudok már csinálni? Vagy még nem tudok, de itt van valami. Jó, hogy fiolát találtunk. Kicsapba valami, akármi. Nincs semmi. Hát, nővér, még egy picit várjon, jó? Vicces. Még egy kicsit. Nézzük ezt nem. Ezt tudom fejleszteni most már. Nem, még mindig hiányzik egy jó, nem is akkor megyünk tovább, ennyi. Kész. Megyek, nyugodjon már meg. Amúgy is 2000-et ér, úgyhogy jobban befogja. Meg a végén lehet, hogy megtámadom. Addig szekál. Come on, I don't have all night. Jó, hát itt vagyok, baszki. Yes, Nurse Crane? How can I help you? I'm so sorry. I know Dr. Swansea wanted you to rest, but we have somewhat of a crisis. A crisis, you say? Our supply of antiseptics is nearly depleted. I was hoping there was another box up here, but... Nem feltűnő semmelyiknek egyébként, hogy ilyen vére lefutás. Mondjuk az övé se szebb, amúgy. Ez a szoba nem engedélyezett. Egyáltalán nincs fertőtlenítőszer. Nézzük. What type of hospital are you running? No antiseptics? You have been away too long, Doctor. With the war and now this epidemic, supplies have been running scarce for months now. I may have a solution. In France, during the war, drugs shortage was a daily problem, and we had to use our wits to overcome the shortages. However do you mean? If combined correctly, certain household chemical products can be used in a pinch instead. Now, where's the hospital storeroom? The storeroom? Fat chance. This is the Pembroke, and space is luxury we don't have. Everything used to be stored in the old morgue. Perhaps I should look there first. Lehet, where is this morgue? It's the large building behind the hospital. You'll need to go in the back door because it's been sealed off for sanitary reasons. Take this key. It opens a small back entrance at the end of a narrow street. The abandoned morgue behind the hospital. A small door at the end of a narrow street. On my way. Thank you, nurse. Jó, hát nem is kellett tovább vitatkoznunk. Megkaptuk a halottas ház kulcsát. Nővér, várjon, még egy kicsit, hadd egyen meg, létszi. Nem? Yes, doctor? Igen, doktor, szeretném megenni. Hol van a halottas ház? Hol van? Please, could you point me in the direction of the morgue again? It's the large boarded up building behind the hospital. You can't miss it. The key I gave you will open the small back door to it. That's all for now, Nurse Crane, thank you. Na. Viszlát nővér. Én megyek vissza szobámba, jó? Nem megyek vissza.
Itt is van valami jegyzet. Most nem olvassuk el. Talán később. És megyünk a halottas házba. Nekünk kurvára oda kell mennünk. De várja, ez a másik emelet, basszak, ez a harmadik. Azt mondta, csak 2 emelet van. És a másik emeleten van a szobánk. És ez a tetőkijárat. Várjunk csak, nézzük akkor emeletet. Itt ez a másik, azt mondta. Itt akkor ez az első. De hát ez a földszint, baszki. Ott a Vampyr. De azzal most nem beszélgetünk. Ott meg a nővér. Itt miért bámulja mindenki a falat amúgy? Olyan érdekes? Vagy mit olvasgatnak? De furák ezek az NPC-k amúgy. Na mindegy. Valami biztos érdekes. Azt a kurva, itt mi van? Na jó. Nézzük a térképet. Látunk rajta valamit? Kórház. Jó, tehát ki kell mennünk, és itt van. Aha. Jó, hát akkor menjünk ki. Kérdés meg irányba menjünk el. Elfordulunk arra. Nézzük újra a térképet. Nem. Szerintem erre közelebb lesz. Remélhetőleg. Hátul valahol esetleg. Vagy valami. Jó sokáig bírtunk futni, most nem azért, itt lesz valahol. Bedeszkázott épület, ez biztos, hogy nincs bedeszkázva. Pedig valahol itt van. Ja nem, még messzebb. A hátsó bejárata, izé kórháznak, ja. Jó irányba haladunk. Ez mi? Ez is még a kórház területe. Jó sok bejárata van, amúgy. Érdekes. És itt van valahol. Bedeszkázott épület. Itt van bent. Scowl voices in the garden. I should investigate. If they were to find somebody. Aha. Jó. De. Más választásuk múlt sincsen, úgyhogy teljesen mindegy. Kis Vampyr. A régi halottas ház. Fű, gyerekek, itt szerintem lesz Vampyr. Úgy. Vagy valami hasonló. Vampyr valami. Nem is akármi, tudja, hogy lesz. Szia Lóri, szép jó estét, szia. Örülök, hogy benéztél, szervusz. Látom, mi újság? Most látod, játszunk egy ilyen játékkal, ami igazából felnőtt besorolású, de nem úgy horror, tehát ez inkább ilyen story game. Egy kicsit úgy gondoltam, hogy ilyet fogok tolni, hogy nem mindig az legyen a jumpscare, meg mindenki fosik, és akkor senki nem nézi rajtam kívül. Úgyhogy most ilyen sztoriba fogtunk, ilyen vámpíros történet. Érdekes sztori amúgy. Nem tudom, ismered-e? És veled mi a helyzet? Hogy telt a nap? Jót csináltál? Tudja, hogy olyan elfajzott szar lesz, mint amivel előbb küzdöttünk amúgy, vagy lehet még annál is rosszabb. Nem tudom. Van, majd mindjárt kiderül. Jó, arra lefele nem tudunk menni. Itt fönt lesz valahol. Ott van. Jó, nézzük a staminát. Oké. Jó, hát akkor... Először menjünk be ide. Még nem akarok vele küzdeni. Megnézem, hogy itt mik vannak. Ez mi? Én nem tudom használni. A fasz. Na mindegy. Valamiért nem engedi még használni, de miért nem engedi? Mi ez egyáltalán? Igen.
Tele lenne az inventorink? Nem már. Nem mondd már. Nem. Bőven elfér még minden. Hát én ezt nem értem. És nem engedte. Na végre, bazzeg. Először nem engedte fel. As popular as they are ineffective. But they do contain iron tartrate, and that might prove itself useful. Szóval gyerekek, akkor essünk neki. Ebből dodge-olás lesz ezerrel. Nem bántasz, az nem bántasz. Nem, saját. Ennyi hátra, hülye vagy. Behavior is similar to the infected William Bishop. Must be the same strain. This sickness moves faster than influenza. Jó, itt is van valami. Érdekes, ezt egyből felvette. Pénz? Pénz az kell. Pénz az fontos. Pénz az mindenre is jó. Lehet belőle ez a báni. Amúgy többek között. Mondjuk pont nem nekünk, mert ugye vámpírok vagyunk. Itt is van valami. This key will surely grant me access to the basement. Alaksor kulcs. Hát ugye előbb, ami le volt zárva, azt most már elérjük. Szuper, szuper. Eddig nagyon jók vagyunk. Na. Mi ez a... Vész innen, visz innen. Hülye vagy? Meg vagy bolondulva? Hadd adjak neked egy taslit. Ennyi, futás, futás, futás. Ennyibe kicsit töltsd a staminádat. Jó. Azaz szívkevérét. Szívkevérét. Üssed, üssed, vissza-vissza. Futás. Töltés, töltés, töltés. Stamina, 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 stamina. Nem, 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 nem. Hülye vagy? Hol vagy? Ott vagy. F, marha gyorsan. Azaz. Szívkevérét. Még egyszer is, még egy. És ennyi volt. Jó. Fasza. Tőle mit kapunk? Jó. Kaptunk tőle valamit. Nem tudom, nem néztem, hogy mit tudom. Így. De itt is van valami. Aha, töltények. Nagyon jó. Most már csak tényleg azt mutathatná meg a játék, hogy hogy váltok fegyvert amúgy, mert ezt még mindig nem mutattál. De majd lehet, hogy mindjárt meg is nézem inkább. It's locked, all right. Itt nincs semmi más. Akkor mehetünk ebbe a szobába például. Ebben már voltunk. Ebben már voltunk. És most le tudnánk menni, de ugye még az... Mi a fasz? Mi volt? Ez mi volt? Ez mi volt? Ez mi volt? Ez mi volt, gyerekek? Ez valami volt. És ki az ajtót? Nézzünk itt körül. Arra gyorsan. Hello? Nem akarsz meghalni véletlenül? Gyere elő. Hol vagy? Kicsit meghalhatna, hogy nem azért. Aha, semmi nincs, jó. Menjünk le. Gondolom nem hiába kaptok meg a kulcsot. Jó, hát ott 2 is van. Tudunk hírt adni? Nem, mert tele vagyunk. Oké. 4-es semmit csinálunk. Kezdem... Aha, úgy irányítom. These scowls feed from corpses and the husks of animals. They're not after blood. Szállj fölfele, gyere, válasszok ketté őket. Nyisd ki ezt a rohadt ajtót, nyisd ki. Az meg nem nyitja ki. Akkor ez ennyi. Vagy vip lesz, vagy nem. Futás lefele. Menj. Töltsd a staminát, töltsd a staminát. Az anyát kicsáját, hát rámugrott, azt meg. Gyere ide. Gyere ide. Jó, szívkevérét. Addig azok nyugodtan áll. Te is kapsz egyet, bazán, neked is gyere ide. Úgy. Oké, egy. Itt. Ne. Jó.
Jaj, elfogyott a stamina. Igen. Jó, most futás. Nem érdekel, most futás van. Futás van. Gyere barátom, gyere pakolj fel, bazd meg. Gyere pakolj fel. Gyere, add az apucinak a véredet, na. Gyere ide. Azaz. Most már erőködj, már hallod, bazd meg. Rőködik itt, mint a Silentben. Jó, hát ez is megvan. Meg ez is megvan. Szuperséges. Velem is minden fasz, csíles a nap. Jó sokat aludtam. Jól tetted, Lóri. Pihenni kell. Az mindig kell. Meg hát... Amúgy meg tényleg fasz a nap van. Nincs is hideg, meg semmi se. Hogy... Ezt nézd meg, valamit csinálott. Jó, hát az minket most még... Ott is van egy... 4-est fel tudjuk használni, megint fel. Jó, gyere. Leszakadom a véredet. Újabb kombó. Újabb 2. Mondom 2. Úgy, szakod meg. Úgy. Kimeríthetetlen források ezek, bazd meg. Ennek annyi. Ja, azt izgultam ennyire. Na mindegy. Itt menni azért keményebbek, mert ráadásul még nem is tudom használni az összes fegyverem, tehát ez a problémám. Ennél azért jobb fegyvereim is vannak már, de valamiért nem tudom elővenni. Na mindegy, nem lényeg. Hát csak kicsit bele kell rázódni ebbe a mechanikába, az a helyzet. Állandó dodgyolások, minden. Ugye eddig nem igazán játszottunk ilyen játékkal. Ennyit kellett így szarakodni, meg össze-vissza gombózni. De szerintem az ott valakit ki akar onnan csalni. Most nem azért, de csak egy ötlet. Itt van benn valaki? Nincs. Miért nincs? Na mindegy, nyissuk ki ezt szépen. Mi van? Egy hullaház. Ez egész egy hullaház, igazából nyissuk ki. Itt lesz az a fasz? Itt hát. Messze az. Gyere ide! Gyere ide, add a véredet. Ugye vagy? Ez ennyi volt? Ez gyenge. Ez rohadt gyenge volt. Tehát ez... Na. Még gyengébb volt, mint a többi. Na jó, hát oké, menjünk ide, visszanézzünk körül. Már ennyire. Még jól állunk amúgy. Van valaki, vagy valami. Ez mi? Helyi nyomozások egy új polgári vizsgálat áll rendelkezésre. Nyomd meg a tabot. Igen. Találd a kerületek szerint osztályozva. Új polgár küldetést indíthatsz. Majd nyisd meg a térképet, hogy megtaláld a feltérképezendő területet. Jó. Őket kellene keresgélnem? Vagy kit? Kettők közösen? Kicsoda? Nem vagyok eléggé meggyőzött. Saját nyomozásom kéne vezetnem, hogy megállapítsam a paciens halálának igazi okát. Derítsd ki a halálokát, légy szíves. Nem lehet beixelni? Nem lehet. Jó, hát akkor az ki. Jó. Mr. Connor's injuries don't match the report. Hallott én egy I'd better look into this. Aha. Nézzük meg. Traces of a pinkish foam at the corner of the lips. Some sort of drug overdose, perhaps? Nagyon fasza. The chest was originally open to perform the operation. The sutures are clean, but the chest has been reopened. Megint felnyitották valamiért kétszer. Multiple abrasions and scarring on the arms and legs. Old and distinctive injuries of a sailor or a fisherman. Okay. A puncture over the left lung, possibly a chest tube insertion. Not the cleanest work, but I think it was successful. Sikeres beavatkozás volt. Aha.
Signs of internal bleeding. So, Dr. Tippett's anesthetics were incorrectly dosed, causing the patient's death. And then he tried to operate on him again. Tippett has made an egregious error. It's time we talked. Jó, hát el kell mennünk akkor Tippetthez. Tippett dokihoz. És felerősségre kell vonnunk. Tippett has made an egregious... Jó, de ezt már hallottuk. Jó, tehát csak hogy kétszer lehet lejátszani magyarul. És ez már megint egy fegyver. De most őszintén, hogy tudom elővenni? It's locked, all right. Van, nem baj. Megtudakolom úgyis. Ha tetszik, ha nem. Ki lehet nyitni valamit? Szuper. Szuper. Azok mi vagyunk, Jó van. Ezek menjünk tovább. Ide miért akart bemenni amúgy? De mindegy, hát ne akarjuk megtudni, ugye? Itt mi vár ránk vajon? Lesznek csomó szarságok? Igen. Hoppá, itt valami van. Ez nem jó egyébként. Gyere ide! Hol vagy? Hol vagy, hülye vagy? Hol vagy, hülye vagy? Nem. Ez hülye, ez 2, bazd meg. 2, ez nem jó. Bazd meg, ezek ki fognak érni. Tuti. Ezek kurva gyorsak. Ó, gyere ide! Ne, hülye vagy? Ne, húzz innen. Azt meg el akarom találni, és elmegy a picsába. Szerinted? Azt meg ez elmegy a faszba. Ne. Jó. Kapd el. Úgy, ügyes. Még egyszer. Kapd el még egyszer, vicces. Ne. Ne oda, bazd meg. Futás van, stamina töltés. Élettöltés, minden töltés van. Igen, futás. Gyere ide. Baszolom, ez hol van, bazd meg? Gyere ide. Töltsük egy kicsit a staminát. Hálóképességre nagyon adni kell, gyerekek, amúgy. Megöltek, bazd meg. Egyszerre ketten jöttek rám. Hát jó. Most ezt hogy a francba fogom kivégezni? Hát újra születtünk, azzal nincsen baj. Kérdés, hogy hol? Azt neki talált, ki ne talált, hogy előről. Hát pedig nagyon úgy nézem. Hát én nagyon úgy nézem, hogy előről jön az egész. Na jó, hát. Oké, másik is meg volt. Kis kaszabodás. Húzva. De ne gyere, nekem az Isten áldjon már meg. Ennyi. Jó? Oké. Na mindegy. Adjál be egy healt, légy. Most megint mindent előről össze kell szednem. Nem mond már. Légy szíves. De nem már. Alig tudok várni, nyugodtan persze, ez meg. De ne. Most nagyon nem jó így. Ezt hozzáteszem. Az meg igen, elfogyott ezt a miatt. Most rám jött. Nem baj. De ne. Meg fog ölni, bazd meg. Meg fog ölni.
Na most megölt, kész. Vége. Na jó van gyerekek, 3 órát szívtunk vele. Majd legközelebb frissen üdén. Azaz vagy holnap után, de írásban úgyis benne lesz. Tehát addig most így hanyagoljuk, mert innen fogjuk úgyis folytatni, mert csak automata mentés van ugye benne, tehát igazából semmi extra. Na, akkor kilépünk. Hogy? Na de, nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki itt volt velem, aki nyomon követte így az első részt, és majd ugye jön a többi, szépen megyünk folyamatosan. Lehet, hogy lesz közbeiktatva valami, még nem tudom, majd kiderül, lehet az is, hogy nem, mert egyébként érdekes a sztori, meg minden. Illetve nézzünk egy régi alanyt, hát ha most azért nagy eséllyel lesznek azért fent. Azt mondja, hogy na megnézem, pillanat türelmet kérek. Van nekünk egy Anubis, egy vasmacska. Mit szólnátok egy Valoranthoz? Egyébként. Esetleg. Itt is van. Ellátogatunk Slankyhez egy Valorantozni. Mit szóltok hozzá? Na mindegy. Egy is. A lényeg, hogy maradjatok picit. Átmegyünk, köszönjetek be, puszi pápá. És akkor várlak vissza titeket legközelebb. Ki lesz írva, hogy mikor, vagy holnap, vagy legkésőbb holnap után. Akkor folyt köv. Innen, meg a boss fight, meg minden is egyszerre. Addig meg mindenkinek szép napot, szép estét, jó streamnézést, jó filmnézést, jó mindent, vagy akár csak berúgást, illetve holnap kitartást. Aki esetleg dolgozik, aki nem, annak meg tényleg jó pihenést. Még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem. Nagyok vagytok. Mindjárt indul a raid. Sziasztok!